uraim! Ez itt a Morning Show! Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Újra az éterbe robban Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt 15 perc, jó reggelt mindenkinek. Hello, Jani. Jó hello, Feri. Hello. Hello. Hello, Bali. Hello mindenkinek. Itt vagyunk csütörtökön. Esik az eső, vagy csak pára, vagy költ, vagy mi ez? Ez csak ködöcske. Igen. Este volt egy kis eső, erre jön rá az a kis meleg, ami várható ugye a vénasszonyok nyara. Holnap már azt mondják, hogy 22 fok lesz napközben. Na. Vagy lehet 22 fok is. Úgyhogy... De hangod még mindig elitravis. Alakul. Meg most ilyen elcsuklós néha. Igen, ilyen. Néha mutálok, néha nem. Olyan vagy, mint egy remélem, rossz travi. Remélem, is mellé. Igen. Travis, nem, travis jó vagy. Travi, ne sérts meg. Igen. Mint egy jó travi. Igen, már kapja a hormon, de még nem ütött be. Igen. Még alakul, változik a hangszín, de még nem az igaz. Reggelt kívánok, köszöntök mindenkit itt. A bár előtt, a bárpult előtt, a színpad mögött. Köszönöm szépen, Amanda Lear hatalmas lágerével folytatjuk. Igen. Stílszerűen. De alakul már, most már legalább nem fáj a torkom. Kurágatom magam mindenféle ilyen kis forró italokkal, meg C-vitaminnal, meg kálciummal. Anna meg volt olyan kedves, hogy ma reggel például fekete retket is hozott be a lábán, nem, a szatyrában. Ebből kettőt hazaviszek, egyet meg megcsinál nekem, az holnapra már jó is lesz, már csinálja és jelzi. Úgyhogy el vagyok látva jó tanácsokkal, meg mindenféle gyógyhatású készítményekkel. Reméljük, hogy majd péntekre már ismerős lesz a hangom. Addig megtolom ezt a... Nagyon jó, nekem bejön. Szerintem ezt maradj középutas. Maradj így, jó lesz. Hát, a legjobb, ha csöndben vagy. Egyébként komolyan. Szegény, szabadon nem fogla. Na, majd nem, mindig az segít. Nekem az nem baj. Majd 10 kicsit múlva csöndben leszel. Mozzul egy kicsit, de általában tényleg az segít az ilyen hangszál, meg torok dolgokra az ember nem erőlteti meg. Tehát, hogy ez a legjobb. Garami kollégának egyszer 2 hetes csöndet írtak ki, és az volt, hogy ugye beszélgetni viszont ő akart, tehát vitt magával egy jegyzettömböt, és akkor mindig írt. Így kérdezett. Igen, Gábor, válaszolok. Csak egy kicsit egyoldalú volt a duma. Tehát, hogy így röviden, rövid kérdéseket tudott írni. De... 2 hete pihenhetsz. Mi? 2 hete pihenhetsz, majd karácsonykor. Ja, tényleg. Igen. Hát sajnos nekünk most, nem most van a pihenés ideje. Most így 2 vasat tartunk egyszer. Mi tegnap is dolgoztatok? Na, egy picit, nem sokat, de egy picit, igen. Én egy ennyi kicsit dolog van egy vasárnap Balázs este 9-kor kezdődő élő műsorban? Hát mondd meg, hát nem elindul nem sokára este 9-kor? Vasárnap. Vasárnap, most vasárnap. Hát nem lesz ez egyszerű, október 13-án este 9-kor az RTL klubban. Sok. 13-án. Ja. Sok meló van, tényleg sok meló van. Rengeteg van mele, és az a biztató, hogy egyébként ennyi is marad. Hosszú heteken keresztül, tehát. Ez a része, de legalább szórakoztató lesz. Legalábbis reméljük, hát ne tegyél ilyen könnyelmű kijelentéseket. Nekünk. Igen, úgy jó. Az már elég, nem? Akkor te élvezed. Én is azt gondolom, hogy lesznek a műsornak olyan része, ahol mi szórakozunk jól. Aztán, hogy a néző jól szórakozik, az már egy másik kérdés. Igen, reméljük, hogy azért így lesz a két halmaznak metszete. Ha vékonka is, de. Igen. 4:30 vagy 5:00 voltam bent tegnap? Igen. Szeretben lenni, na, hát most... Én mondtam neki, hogy ne csinálja. De nem kell voltál, az, nem? Ne hagyd. Én a kicsit korábban elváltam tőle, aha, mert volt neki egy olyan anyag, amit egyedül kellett, illetve nem egyedül, mert egy páros jelenet volt, csak nem én voltam a párja. Aha. És akkor azt még neki le kellett tolni, előtte meg együtt voltunk. A rádió után még egy kis jelenetben, amit leforgattunk. Basszus, komolyan mondom, mintha filmet csinálnánk, nem is tévéműsor. Hát ugye, ez a jelenet, amit tegnap forgattunk a 3 órán keresztül, ez egy... 1 perces jelenet, 1,5 perc. Tehát, hogy ezek ilyen, igen, tudod, ilyen... az érzés, beáll, nem, még egyszer, újra, ízés, még, fú. Tehát, hogy ezek, igen, ezek ilyen elég... De jó, de hát a minőségért meg kell dolgozni, srácok, nem lehet csak úgy összecsapni valamit, ha 1 perc, 3 óra, akkor annyi. Ennyi, kész. Hát ez... Kész. Na jó, majd meglátjuk, hétfőn biztos lesznek jó kis kommentek. Jók is. Hát ezt mondtam, csak összeolvasva. Nyilván, van már olyan internetes újságíró, aki már az anyagának a felét kb. Megírta előre. Persze. Csak olyan interneten, csak olyan van. Majd kiegészíti majd, mit tudom én, vasárnap este, vagy hétfőn hajnalban. Igen, hogy valami aktuális is lett. Tehát legyen olyan benne, ami tényleg benne volt. Persze, mert hogy a savnak egy része, ugye, hogyha ha előre kijönti az ember, az elpezseg, tehát, hogy azt
Nem. Azt még majd pótolni kell, akkor lehet, de nincs semmi jelentősége. Mi is mindig mindenkit savazunk, ja, meg mindenkit osztunk, úgyhogy ezt nekünk is el kell tudni viselni nyugodtan. Tehát ez egyáltalán nincs ez semmi baj, írjon mindenki, mit gondol. Meg azt mondják, hogy ha a kritikusnak fáj, neki nem jó, akkor a nézőnek viszont jó lesz. Igen, ez általában így van. Lenni, ugye? Tehát, hogyha a kritikus nagyon dicséri, akkor viszont nem kell a... Hát vannak erre is rossz példák, ugye, hogy a kritikus is szidja, és a néző se nézi, de hogy van egy ilyen, hogyha szidja a kritikus, akkor a néző nézi. Az az érdekes egyébként, hogy nagyon kevés olyan kritikusról hallasz, aki mondjuk abban a műfajban, amit ő hosszú időn keresztül osztott, meg úgy állította be magát, közvetve vagy közvetlenül is, hogy ő ahhoz nagyon ért ahhoz a műfajhoz, szóval, hogy abban a műfajban ő később nagyon tudott alkotni. Én nagyon kevés ilyet ismerek. Aha. Tehát például tudom, a zenei újságírók közül tudom azt, hogy például a Marilyn Manson az nagyon sokáig kritikusként dolgozott, aztán átállt a másik oldalra, és egy meglehetősen jó zenész lett belőle. Tudott olyan dolgokat letenni az asztalra, amik miatt érdemes volt rá odafigyelni. Most azt nem tudom, hogy hány kritikusból lett például hány televíziós rendező, vagy szerkesztő, aha, vagy stb. De egyébként... Hát nem az a dolguk. Hát most... Hát nem nagyon, mi tévi kritikus az életes irodalomnak a fáj, ugye? Ő beült a Csillagszületik zsűriébe, de nem lett műsorvezető, hát csak kipróbálta egyszer, mint színház és filmkritikus, ugye? De nem tudom, hogy a nagy kritikusokból, az írókból mennyire lettek azok műsor, nem nagyon tudok ilyet. Nem jellemző. Nem, ez nem nagyon jellemző, igen. Na jó, van, majd meglátjuk vasárnap. Legnap mentem haza, mikor? Este 9-kor. De most vasárnap, ugye? Igen. 13. az, ugye? Aha, jó. Ja. Tehát beírom akkor. Még a hétvége. Hova mentél tegnap? Minden, nem, vasárnap este 9-kor. Nem, mentem haza 10 után, ugye te még értekeztél egyet, Jani, gyorsan elspriccelt hazafelé, én is elindultam, és nagy felbojdulás volt a kerületünkben, mert bankrablás volt. Jaj, tudom, láttam, szaladt a bankrabló, szaladt az ember, mindenki szaladt. Hogy azt szeretném megkérdezni valakitől, hogy ez hogy működik, hogy veszel egy pisztolyt magadnak, veszel egy sisapkát, tehát felkészült bankrabló vagy. Felkészülsz a térre. Más nem nagyon kell hozzá, mint az akarat, meg ez a kettő dolog még. Hogy bemész a bankba, így elhatározott, hogy gazdag leszek. Most kirámolom, érted? Most megbüntetek minden, megbüntetem a Csányit, vagy akit nem tudom, akit ki akarok rabolni, és jön a biztonsági őr, és azt mondja, hogy tudja mit, ma ne raboljon bankot. És azt mondod, hogy jó. Mert ott az történt, hogy lebeszélte a biztonsági őr a csávót a bankrablásról, de anélkül, hogy ő elővette volna a fegyverét, sőt nem is tudom, hogy van-e nekik az ilyen bankos biztonsági őröknek. Szerintem igen. Van nekik? Szerintem ott már van. Aha. Van nekik. Ők fegyveres őrök. Na mindegy, tehát ezen így érdemes gondolkozni, hogy fölkészülsz, bemész, pisztoly elővéve, maszkot fölhúztad, akkor lefegyverezed, nyilván az az első, nem raboltam még bankot, de ha csinálnék, akkor az lenne az első, hogy senki nem mozdul, a biztonsági őrtől elveszed a pisztolyt. A biztonsági őr tarkóra tett kézzel azt mondja, hogy uram, nem lehet, hogy ön ma nem rabol bankot. És azt mondja a bankrabló, hát tulajdonképpen igaza van, de... Tehát, hogy működhet a dolog? És elvette tőle a pisztolyt, a biztonsági őrtől, vagy pedig csak bement a pisztolyt felírta az adatait. Személyi igazolványt tud adni? Mert hogyha csak bement a sapkával a fején, és igazából nem történt semmiféle felszólítás a részéről, akkor egyszerűen csak túlöltözött volt. Aha, tehát akkor azt gondolta, hogy tél van. Jó, de a pisztoly az mi a túlöltözöttségben? Hát, ő ki rosszul választotta meg a kiegészítőt. Érted, nem hótaposott vagy esernyőt, hanem egy pisztolyt magába. Igazi pisztoly volt? Igazi. De hogy hiúsította meg, arról tudunk valamit, hogy mit csinált maga? Én annyit tudok, csak annyit olvastam, hogy lebeszélte a bankrablásról. Tehát, hogy nem volt semmilyen erőszak, vagy lövöldözés, aha, hanem csak egyszerűen azt mondta neki, hogy szerintem maga ne raboljon bankot, mert az magának nem jó. Na, Jenny. Hét után egy kicsit ezzel foglalkozhatunk már, mint a biztonsági őrök oldaláról, hogy egyáltalán mit tudnak mondani, mit mondanak. Én a videót láttam, hogy fut a bankrabló, aha, és utána fut valaki. De nem volt fölhangosítva a tévé, csak... az őr futott utána, vagy valaki a bankból utána? Én ezt nem láttam, de gondolom, akkor az őr már úgy annyira fölbátorozott, hogy elkezdett utána menni. De te nem rabolt semmit, akkor nem mindegy. Hát most persze nyilván a kísérlet is, igen, szinte ugyanaz. Tehát ha elkapják, akkor valószínűleg börtönbe kerül. A hülye fut. Nagyon jó a videó. Egy fix kameraképet mutatnak, elfut. És te mintem 10 másodperc, vagy 15 másodperc múlva követi az őr. Ha az őr, nem tudom. Fehér, vagy nem ilyen mondom, miben van. Sokkal lassabb. Hát figyelj, ezt nem hiszed el, ezt a videót. Fut a bankrabló, rohadt gyorsan. És utána körülbelül 10 másodperce megjelenik egy fekete nadrágos, fehér, inges, pocakos, nagyon lassan futó ebben. Hát ez annyira Magyarország. Fut utána, de látszik, hogy a Pali alig bír futni. Tehát, hogy úgy azon drukkolsz, hogy
ebben a kis képben, amit látsz, ne essen össze. És fut, és integet. Hát ez nagyon jó. Ez óriási. Jó egyébként. Meg lett egyébként? Én azt se tudom, én csak idáig követtem az eseményeket, úgyhogy nem. Hát ez tényleg óriási. Ugye, hogy ez, hát ez meg van, nézem én is a videót. 5-30-as kilométereket fut szerintem a bankrabló. A bácsi meg, aki mögötte fut. Jó. Olyan egyébként, integet utána kezével, olyan, mint hogy azt mondaná, hogy ne, oda se menjen be. Mint ha le akarná beszélni egy másik bankrablásról, vagy mintha ott hagyott volna valamit. Elnézést. Itt maradt a pisztoly. A símaszk, a tartaléktár. A bácsi meg olyan 7-30-as kilométereket fut, soha nem ér utol. Ha én bemegyek a bankba, azt mondom, hogy szeretném ezt a bankot kirabolni. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok, majd ott van a biztonság, leveszem a maszkot, azt mondom, nyugi, csak bolondoztam. Akkor mi van? Hát szerintem akkor csak nincs ám fegyver, nyugalom, csak hűültem, jó van, na. Erre te vén mackó, na, búj ide. Csinálok egy ilyet, akkor mi van? De akkor mi van? Akkor is leütetnek? Szerintem valamit találnak a BTK-ban. De ott maradok, és azt itt csak polondoztam, Jézusom, jaj, hát nincs szívem. Ennyi humorérzéketek. Hát se fegyvernek látszó tárcs, csak egy maszk. És fölteszem az ujjam, és azt mondom, hogy állj, bankrablás. És nem lehet, nyugi. Na, csak bolondoztam, akkor mi van? Elvisznek és leültetnek? Hát, hogyha az azt, hogy felfüggesztett, nem? Hogyha a te szavaid előve vén, és ráadásul túlstúl, és mackóz mész, szóval az már veszélyeztetés, mert megijeszted. Jaj, a szívem, ne szórakozz, Balázs, jaj. Nem tudom, hogy ki az, aki fut, nem biztos, hogy az őr. De hát az ő. Figyelj, az őr az hős, az mindenféleképpen hős. Megakadályozta a bankrablást. Tehát oda menni, és egy fegyverrel látszó tárgyal ott valaki hadonászik, és te lebeszéled, megakadályozod a saját életedet, teszed azért kockára, mert egyébként megmensd azt a pénzt, ami valójában biztosítva van. Mert a bankbetétesek pénzét mindenki biztosította, azt nem fogják tőled elvenni. Figyelj, itt szerintem az lehet, nagy dolog, hogy elkezdte lebeszélni, látta, hogy működik a dolog, elszaladt a bankrabló, vagy elment a bankrabló, és neki közben leesett a tantusz, hogy ő most itt hőssé válhat. Ha még egy kicsit hajszolja, és lehet, hogy összejön belőle egy kis prémium. Nem? Kis futás? Persze, hát mert akkor onnantól kezdve kiderül, hogy hát ő nem csak a beszélőké, hanem egyébként még egy kicsit keményebb dolgokban is benne van. Ő még üldözi is. Több sarkon át. Na jó, ez mondjuk egy sarok. Hát ez nagyon jó. Ezt a videót tegyük föl mi is, vagy linkeljük be. Ez szenzációs. De ha ez a biztonsági őr, akkor az ő azért egy kicsit túlsúlyos őröcske. Tehát, hogy ott úgy... Hát nem kell futkározni. Nem kellett nagyon futkározni. Hát, igen. Sem futópálya ez. Egyébként gyerekek jobban fut, mint Torgele. Tehát, hogy... tehát, hogy sok-sok magyar focista nem tud így futni, ahogy az őr fut, meg a bankrabló fut. Ez egy komoly futó teljesítmény. Nem, hagycáfolyalak, nem fut jobban, mint a Torgele, csak célirányosabb. Igen, tehát tudja, hogy merre. Tehát, hogy tudja, hogy hova. Megvan az ott Ákos, tudunk valamit? Semmi? Nincs meg? Nincs még meg. Semmi. És egyébként pedig a felvetésed, hogy mi történik akkor, hogyha csak bemész fegyver nélkül, és aztán odabújsz a nagy mackóhoz. Én a Janit mindenféleképpen beküldeném ebben a dologban, és akkor megcsinálni ezt egy ilyen kicsi anyagnak vasárnap este 9-re. Egyébként nem rossz ötlet, tényleg. Majd bemegyek egy csímaszba a fejemen, egy szappanból faragott pisztoly. És akkor te mész utána kamerával, és azt mondod, hogy bocsánat, csak ki akartuk próbálni. Mindezt megnézhetik vasárnap este 9-kor. Igen, az a baj, hogy szerintem előzetesbe kerülünk. Így van. Jani, te hozzád pedig bemegyünk, majd a gyorskocsi utcánon majd. A lesz látható. Azt írja a Kracs, hogy az őrt nem kergeti senki, azért fut lassabban. Ebben egyébként van igazság. Így van. Neki a bankrabló a nyula. Na jó, de mégis, ő egy hős. Tehát most szegényt itt kinevetik, hogy fut, de nem ez a lényeg. Neki az már nem feladata megfogni, azt már fogja meg a rendőrség. Ő megakadályozta a bankrablást. És ezért mindenféleképpen hős. Nem? Egyértelmű. Hát embernek kell lenni odállni, hogy valami félbolond hadonászik egy nem tudom, egy kis berettával, vagy egy magnummal, vagy valami nem tudom milyen kis bowserral, nem? És akkor te úgy odaállsz, és azt mondod, uram, hát ne, azért ott simán benne van, hogy szívelő. Mondanám, hogy tessék vinni, ott van ez a kód. Nem? Talán a kódot azért nem, de... az erős. Fene se tudja, hogy neki állnál-e ott hadonászni. Én úgy tudom, hogy neki ki is van adva parancsba, tehát hogy az ilyen képzésen elhangzik, hogy az ember élet megóvása a legfőbb feladatod. A pénz, az hadd vigye el, csak ne essen kár az ember életben. Tehát, hogyha azt mondod, hogy tessék, akkor vigye el a pénzt, csak bennünket ne bántson, az oké, de hogy nem ér hősködni biztonsági őrként, ne le fognak lőni.
annyit meg nem ér. Annyit nem. Na mindegy, jól van. Oké. Hogy állunk játékkal? Elég jó, mert hogy megnyertük a hetet 3-0. Pirítsunk már oda 5-0. Persze, legyen. Tanítsuk már őket Móresre. Jó, te jössz. Tanítsunk meg őket kesztyűbe dugálni. Vetessünk már vissza az arcukból egy kicsit. Szerintem is, hogy radírozzuk le őket erről a földból nevű bolygóra. Igen, popsizzuk már el őket, jó? Hogy ne legyen olyan nagy arcuk, mint amilyen volt még a múlt héten. Meg azelőtt. Jó, lehet jelentkezni játékra. A hét már elúszott, haha, de még egyéni ajándékcsomagért mehet a harc, mert aki nyer, az kap ajándékcsomagot, úgyhogy ezt sem szabad elfelejteni. Jó, lehet jelentkezni a játékra, mi pedig jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show. 6 óra 49 perccel. Pécs felé a 6-os főúton nagy köd van. A távolság körülbelül 50 méter, valamint az 55-ös út baja felé frontális baleset, teljes útzár, várható 24 órás futár Pisti. Küldte ezt nekünk, köszönjük szépen, mi pedig már is megnézzük ki a játékos. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, egy hallgató és egyetlen szabály. A Morning Show arénájában Sebestyén Balázs, Rákóczi Ferenc és Vadon János várják az új kihívókat. A csatát 4 tiltott szó dönti el. Fekete, fehér, igen, nem. Készen állsz rá? Jól gondolt meg a választ. Halló. Jó reggel. Halló. Jó reggel. Hello, hogy innen? Réka. Hello, Réka. Hello, Réka. Többiek is ott vannak azért? Persze, itt kolbászol. Hogyne. Jó, mert a hangjukat nem hallom. Nem merünk, tudod? Nem merünk azután, az SMS után. Olyan félelmetes híred van, Réka, hogy... Hát figyelj, tehát amit Balázs itt előadott korán reggel, hát ne haragudjatok. Tehát azért, mert most hozzátok a hetet, azért volt ez máshogy is, ahogy emlékszem. Hát egyszer. Igen, ebben igazad van egyébként. Hát azért ezen a héten csúnyán popsizunk benneteket. Hát egyelőre. Igen, itt volt popsizás a héten, volt rendesen. Na de, majd most meglátjuk, hogy majd most mire jutunk egyszer fele. Oda pirítasz? Hát igyekszem. Uh-huh. Honnan hívsz minket? Szegedről. És jó játékos vagy? Szerintem jó. Mondd, hogy legendás. Egész Szeged rettegi a neved. Hát ha Szeged nem is beti, igen. Na, hát erre egyre kíváncsi vagyok. Kivel szeretnél játszani? Ferivel szeretnél. Én voltam tegnap is. Átvállaltam Balázstól. Eltérítettem a játékost. Miért térítetted? Akkor én hol voltam, hogy nem hallottam? Nem tudom, tegnap Feri játszott, és rendesen menetrendszerűen hozta is a pontot, ahogy kell. Nem viccelt, nem szórakozott. Bizony. Nem baj, vele szeretnék ma is játszani. Ha már itt benne van, akkor ma is játszani. Na jó. Oké. Okay. Jani? 3, 2, 1, fire! Szegedre jártam egyetemre, képzeld, Réka. Tudtad? Tudom, Feri. Tudod? Tudom. Te is oda jártál? Oda jártam, a Juhász Gyulára. De együtt jártunk? Picit idősebb vagy nálam, azt gondolom, úgyhogy különböző időben jártunk arra. De jártunk, az a lényeg, ugye? Jártunk, igen. Köszi szépen! Ez a gyere tartán! Kettes csörbökés. Na. Mi volt ez? Csörbökés volt, igen. Mi volt? Egész Szeged dudál. És újra elkezdtek dudálni az autó. Hol a kutyaember? Hol a kutyaember? Hova lett elkavarodott valahol a legendás kutyaember? Réka, szenzációs 20 másodpercet produkáltál, csak ami utána jött. Jani, várjál, ez most te vagy, mert nem igazán kezdem megismerni a hangodat így. Nem, ez egy gyakorló transvestita itt a stúdió. Jaj, nem már. Haj, Réka, hát gondolnám, meg mondanám, hogy jó vagy, de most miért kellene, hogy hazudjak? Hát ez jó, nem mondhatjuk, hogy eddig próbálkozás volt, de igen, tehát próbálkozunk. Hát ez a ti hetetek, drágáim. Még nem biztos, illetve de, hát az most már biztos, most már az 5 óra megyünk rá. Ez már biztos, tehát ezt igen, ezt így kijelentetted, ez így is lesz, tudod. Igen. Mit csinálsz, hogy mivel foglalkozol egyébként? Adminisztrálok. Adminisztrálsz. Igen. És szoktatok ott a kollégákkal játszadozni? Már hogy fekete felügyelemet, úgy értem. Nem szoktunk játszadozni, a fiammal szoktunk játszadozni. Mennyi idős? 8 éves lesz januárban. Egyedül van? Igen. Igen, egy gyermek. És meg szoktad verni, vagy ő is kicsinál? Hát kézzel Feri ki szokott csinálni. Tényleg? Nem mondod. De,
De és már annyiszor mondta, hogy szeretne veletek játszani, csak ugye ezt mindig kijelentitek, hogy gyerekkel nem játszotok. Mindig hiszkibe van, hogy de ő akar játszani, de hát mondom, hogy nem lehet, mert majd egyszer gyereknapkor vagy valami, de... Nincs igazad, Réka, holnap is kifejezetten örülnénk egy gyereknek, egy olyan 6-7 évesnek, hogyha játszhatnánk vele. Nyugodtan. De nekem 8 évesen van, várjatok. Nyugodtan jelentkezzen, játszunk ám gyerekekkel is. Nem csak azért, mert azt gondoljuk, hogy jobb nyerni ellenük, vagy hogy könnyebben, hanem hogy ők is hadd élvezzék, és nekik is lehetőséget adunk. Úgyhogy jelentkezzen a jövő héten, jó? Jó van, majd mondom neki. Oké, Réka, puszi. Hello. Gyerekek, hát ez van. Kicsit, ha bemérgesedünk, akkor beindulunk. Hát. Ennyi. Még a holnapit behúzzuk, és akkor már csókolom. Nevetve jó kedven futunk neki a hétvégén. Bizonyám. Szevasztok. Ennyi volt. Na jó. Oké, 6 perc van pontosan, 7 óra jönnek újra a hírek, aztán itt vagyunk is. 7 óra múlt 8 perccel, hello mindenkinek, jó reggelt, Jani, hello, Feri, hello, sziasztok, hello, Valami, jó reggelt. Jó reggelt, hello, sziasztok, hello, jó reggelt, hello. Közlekedési hírek vannak. Csak rosszalkodik a gépem. M3-as bevezetőn a Szerencs utca után... Rohadt gép. Ne üsd, lelke van. Ó, ne bocs, szeretjük. A Szerencs utca után a lejtőn fehér kis teherautóból mérnek. Már kis teherautóból is? Tényleg? Nem már? Ez egy régi trafipax, és nem fér tele. Mondjuk kocsi, egy orosz modell. Nálam tegnap óta az indexelő civil autó vezet, hogy abból mérnek. Tehát az a legnagyobb. Mindent bevetnek, a legújabb technikát is, ami nagyon-nagyon pici, meg a nagyon régit is, ami nagyon nagy. Lehet, hogy később az lesz, hogy ilyen lezárt ipari vágányokra pőre kocsira rakott szovjet gyártamű készülékekkel is fogják már mérni a sebesség. Mindent bevetnek. Az teljes arzenát. Sebességmérés az M3-as bevezetőjén Pest felé Renault Kangoo-ból a felüljáró utáni jobbról, és a reptéri zárt gyorsforgalmi 90 km/h megengedett, aki ezt nem tudja, az a gyömrőit használja. Üzeni a kertész. Lépésben megindult a vonatforgalom, de csak lépésben, mert egy sorompó nem üzemel. Ez oké, de hogy honnan indult lépésben? Azt nem tudom. M3-as bevezető Szerencs. Mondtam, Pécs felé a 6-os főúton nagy köd van, és az 55-ös út Baja felé frontális baleset, teljes út zár várható. Na, telefonáljanak azok, akik biztonsági őrök bankban, hogy mi a protokoll, mit kell mondani, mit kell csinálni, honnan tudják, hogy igazi a fegyver, nem igazi, lőhetnek, nem lőhetnek. Érdekes ez a dolog, akarunk ezzel kicsit foglalkozni. Olyanok telefonáljanak, akik tényleg érintettek a dologban, jó? Tehát akik mondjuk egy boltban biztonsági őrök fegyver nélkül, vagy nem tudom, egy a nyugdíj folyosító pénzét védik ülve valahol monitorok előtt, most nem. Csak is kizárólag azok, akik mondjuk bankban dolgoznak, és van fegyverük, vagy pénzszállítók, az is jó, nem? Vagy aki rabolt már bankot, és fogtak rá fegyvert. Az is, hogy az ő, is hát, hogy az éremnek a másik oldala, ugye, hogy ő hogy látta ezt az esetet is. Így belülről. Meg egyébként nagyon kíváncsiak vagyunk rá, hogy ez a bizonyos biztonsági őr bácsi, aki tegnap ugye Angyalföldön meghiúsított ezt a bankrablást, ő jól járt-e el a protokoll szerint? Tehát, hogy őt tényleg hősnek nevezhetjük, vagy pedig, hogy is mondjam, csak függelemsértést követett el azzal, hogy óránként legalább 2,5 km/h sebességgel üldözni kezdte a bankrablót. Dehogyis, nem. Figyelj, ő egy hős, ő elindult, utána futott, megpróbált személyleírást adni, megpróbálta megnézni, hogy hova fut. Ott hagyta a pénzt. Két zseb van a farján. De olyan, most tényleg az megmondom, miért vagy rohadék. Mert megvédte az embereket, lebeszélte, elkelgette, életeket mentett meg, utána szaladt. Erre senki nem kér. Most ha egy igazi fegyver van nála, és ez egy hülye hátra lő, akkor lehet, hogy úgy, hogy van két gyereke, meg három unokája, combollövés, és elvégzik artériába. De hát, ha nem üldözi senki, akkor nem lő hátra. De nem tudhatod, hát azért egy fegyveres ember után rohanni, az mindenféleképpen nagy dolog. Most ne szemétkedj az, hogy most egy túlsúlyos, vagy hogy álljon meg, nem minden biztonsági őr debil. Tehát, hogy ez... Nem, hát és nem is minden biztonsági őr túlsúlyos és idős. De most az életem hát kicsit túlsúlyos volt, na hát most ezzel mi a baj? Hát egyébként mozgáshiányos életet élnek, stresszelnek. Te érted, 100 000 forintért ki vagy téve annak, hogy valami hülye ad belédlő kettőt, azt elvisz 10 000 forintot a kasszából. Hát most egy kicsit meg kell, hogy védjem őket, nem? Áll a bankban, hozza a pörköltös lábost, hát azért nem védi a pénzedet, hanem falember, hát ennyi. Jó, hát az amerikai egy... fociban is vannak ilyen posztok, de én azt nem értem, hogy ha ő elfutott, akkor kimaradt a bankban. Na, ezt erre céloztam az előbb, hogy ott hagyta a pénzt.
Ugye, mert elijesztette a rablót, de utána futott. És mi van, ha ez egy árrabló volt, és utána jött az igazi, aki kirámolta a fiókot? Nem, hát meg igen. Tehát igen, direkt elcsalták a bácsikát, a pocakos bácsikát, az őrt, és utána ketten bementek, és kire voltak. A fiatal fit maradt ott, vagy a még idősebb, még túlsúlyosabb. De miért nem lehet egyszer azt mondani, hogy igen, tök jó, hogy megtetted, de aranyos volt. Utána futott, éljen a bácsika, virágot a bácsinak, vacsorát a bácsinak, legyen a bácsi a naphallgatója. Hát tök jó, amit csinálsz. De most oké, mindenki már látom a 444-ben, mindenki azon röhög, hogy az évtized bankrablása az valóban, mert fut a bankrabló, utána 10 másodperc egy kicsit botorkáló bácsi próbál utána futni, na de mégis utána ment. Hát azért ez nagy dolog. De miért nem dobta meg egy vagdalt a zsemlével, hogy miért nem szerelt, hogy miért a futást választotta? Igen, csak röviden, mert ugye erről a hírek előtt beszéltünk, hát ha valaki nem tudja, ugye az történt, hogy tegnap kiraboltak egy bankot, és készült róla felvétel, a bankrablót lebeszélte a bankos bácsi. Már a biztonsági, Őr, igen. És már én is széttöröm ezt a laptopot tényleg. És kifutott az őr után, ugye? Már hogy kifutott először a bankrabló, és utána futott az őr. És ez látszik a videón, fut a bankrabló, iszonyatosan eltelik egy perc, fél perc. Egy életem, egy halálom, kipróbálom ezt a futást. És igen, és utána fut a bácsi is. Kicsit lassabban, kicsit komotosabban, de fut utána. De mégis tényleg ilyenkor mi van? Lőhetnek, nem lőhetnek? Ha a bankrabló elmegy, de nem vitt pénzt, akkor még utána lőhet? Vagy csak akkor lőhet, ha már elvitt pénzt? Bent lőhet? Vagy szerintem bent emberéletet kell menteni? Lőhet. Egyáltalán nem csak lőhet? Hogyha, hát, akkor miért van ott? Ez is igaz. Hát hogy akkor én csodálhatok. Ha életveszély van, nem? Aha. Akkor. Tehát, hogy ha meg kell védeni mondjuk a bank alkalmazottainak a saját életét. Na de ha bejön egy bankrabló, és van egy fegyvere. Igen. És te mondjuk, ha kicsit komolyra fordítjuk, bent vagy a bankban, akkor a hiába nem lövöldöz a bankrabló, te már életveszélyben vagy, hiszen bármikor lőhet. Nem? Hát akkor ő már lőjön, ha azért van ott, hogy az én életemet megvigye. Ne csak akkor lőjön, ha már a bankrabló is lő. Tehát vajon mi a protokoll? Lőhet úgy is, hogy a bankrabló nem lő? Nem tudom. Azt mondják, hogy ne lőj. Tehát, hogy ugyanez az izé, hogy elrettentés. Jó, hát mondják azt is, hogy ne lopj meg. Az is, hogy ne lőj. Fele barátod házastársát. Egy csomó minden gondolok a 10 parancsolatban. Aztán meg mégis. Hogy az van, hogy elrettentésnek van ott a pisztoly, de ez mindenki tudja, hogy nem használja, akkor ugye nem rettent el. Na, ezért szeretnénk tényleg egy komolyan, mondom, egy biztonsági őrrel beszélni, leginkább aki bankot véd, vagy pénzszállító. A pénzszállító más, ott már úgy mennek be, hogy fogják a pisztolytáskát, van, amikor már azt látod, hogy ilyen gépkarabé, vagy nem tudom, mi van a kezükben. Ők szerintem valami mozog, akkor is lőnek, ők nem lacafacában. De mi van egy bankban? Vagy az is jó nekünk, ha valaki vezető egy biztonsági cégnél, és ők adják azokat az embereket, akik őrzik a bankokat és kiközvetítik a bank őröket vagy biztonsági őröket, hogy ők is csörögjenek, hogy tényleg mi van ilyenkor? Tehát bemész a bankba, bejön egy rabló, ugye? Egyre többször történik, ott áll az őr, én megkérhetem, hogy csináljon már valamit, lője már le, hát aha, most itt éppen rám fogja a fegyvert, vagy a bankrabló csak lebeszéli a bankrablót. Csak lebeszélni. Hé, fater, ez már elég tárgat. Hallod, öreg, csinálj valamit. Minket. Bore, gyere már ide. Hát valamit csinálja. Már itt van már ez a biatlonos csávó, ez a sílőve. Nézd. És mi van akkor, ha a bankrabló elfut, és igen, ő utána lő, mondjuk lábon lőheti? Ha meg nem is ölheti. Hiszen ő pénzt rabolt, bement egy pénzintézetbe rabolni. És ki csak akkor lőhet, ha már elvitte a pénzt? Ha csak megkísérli, és elfut, mint például a tegnapi eset? Szerintem nem lőhet utána, főleg nem nyílt utcán. Mert miért megnéző, senki nincs előtte. Most nem akarok hülyeséget mondani, de biztos fogok, tehát hogyha ne ostorozd magad! Ha tudom, tehát ugye a rendőr is csak akkor lőhet az elkövető után, amikor biztos abban, hogy mondjuk ő életveszélyt teremthet, életveszélyes szituációt teremthet, és akkor mit tudom, felszólítja, figyelmeztető lövés, és utána. Tehát, hogy azért ennek megvan a maga protokollja. Biztonsági öröknél meg szerintem ez sokkal, de sokkal szigorúbban van szabályozva. Látszik egyébként a felvétel, hogy a bácsi nem is vette elő egyébként a fegyverét így futás közé. A nyilván bácsi. Nyilván akadályozta volna a mozgásban. Látszik, hogy bácsi. Szegény, ne bácsizzátok már. Szólítsuk őt hősnek. Nem, a biztonsági őr. Hát őr most úr. Édesem, hát kicsit túlsúlyos volt. Hát most... Na most ennyit. Mindegy, a jó szándék ez tényleg megvolt benne, és ezt nem is lehet kérdőjezni, és tényleg az volt a szerencséje. Profi végezte a munkáját. Közben abban az ipari kamerában cseréltek kazettát, mert különben nem lett volna meg az utánafutás, hiszen akkor a távolságra voltak egymást. Rohadékok vagytok. Nem, ő a munkáját végezte, tehát neki ez a feladata. Na, itt van velünk Zoli, és ő egy biztonságtechnikai cég vezetője. Hello Zoli, jó reggel!
Sziasztok, sziasztok, jó reggelt kívánok. Szia, Zoli. Jól mondjuk, hogy te egy ilyen biztonsági cég vezetője vagy? Igen, egy biztonsági cégnél vagyok vezető osztályban. Na, ti külditek a bank őröket, vagy a biztonsági őröket, ti adjátok? Mi a személyvédelemtől kezdve ezzel az ágazattal is foglalkozunk, igazából hallgattam, amit mondtatok. Ami a legfontosabb, soha nem mehet utána az őr az elkövetőnek, hiszen a szerződésben sem az van, hogy ő neki az a dolga, hogy bárkit és akit az utcán meg fog jönni. Neki az a dolga, hogy azt a létesítményt, ahova ő ki van vezényelve, annak az ott lévőknek a testi épségét, illetve a vagyonbiztonságot felügyelje, illetve védje. De hát ha segíti azzal a rendőrség munkáját, hogy ő mondjuk utána fut, elmondja, hogy hova ült be, milyen autóba ült be, milyen kapuajba szalad be, akkor sem? Tehát effektíven nem lehet utána futni? Elvileg nem ez a dolga. De ő tudja, hogy mi a dolga. Tehát olyan egy protokoll, amit neki követnie kell ebben az esetben. Hát nyilván erre fel van készítve. Tehát, hogy amikor elvégzi azt a bizonyos tanfolyamat, ami miatt ő ott állhat abban a bankban, fegyverrel az oldalán, ő megtudja azt az információt, nyilván, hogy ő nem hagyhatja el a helyét. Tehát magyarul ez az ember nem követte a protokollt. Ez a hős úr. Hát így van. Hát, hogyha ezt a hős úrt most úgy nézzük, hogy pontosan, hogy illetve mi is a feladata, illetve a munkaköri leírásában mi van, akkor ő igazából ezt a munkaköri leírást úgymond áthágva, de hősként utána ment az elkövetőnek. Jó, nézzünk eseteket, hogy mikor lőhet. Náluk van fegyver, ugye indítsuk innen, hogy van náluk fegyver a bank? Nem mindenhol van fegyver. Ahol ez van? Ez kitől függ? A banktól? Bocsánat, hogy ez így a... Így van, a banktól függ. Nagyon sok banknál sok helyen nem is látod a biztonságit. Tehát a biztonsági személyzet egy külön helységben van, és régebben majdnem mindenhol fegyveres volt az őr, most már a bankok jó részében már fegyver nélkül teljesít szolgáltat. De ez miért van így? Hát volt olyan eset például, de más szegmensben is, hogy a fegyveréért mentek be. Például fegyveres olyan területeken, ahol fegyveresen őrizték a területet, vagy magát az objektumot, ott azért mentek be, mert szükségük volt az elkövetőknek, az őrnek a fegyverére. És akkor ilyen alapon azt mondták, hogy a bankban legyen biztonsági őr, de nincs fegyvere. Ez olyan, mint odaállt egy kutyát, akinek kiúzod az összes fogát, nem? Most hála Istennek azért változás van itt a vagyonvédelemben, tehát vannak ezek a bizonyos FBI-ök, fegyveres biztonsági őrök, nekik maguk ez a tanfolyam is egy jóval tartalmasabb tanfolyam. Tehát most már hála Istennek ugyanúgy, mint ahogy nyugaton, mert nálunk is kezd szétválasztódni ez a történet, tehát nem sokára nem ugyanaz, tehát nem avval a tanfolyammal fog egy, mit tudom, egy TSZ-be portáskodni a bácsi, az a tanfolyam lehet, hogy nem lesz elég egy ilyen, tegyük fel egy recepcióra, vagy egy ilyen munkára, mint például Igen, ez jó, hogy változik, hát azért ezek elég frekventált helyek, hát most a 3 naponta mennek be bankot rabolni, maszkba elkérni, amennyi van a kasszában, hát legalább akkor a bankokat védjék, nem meg az embereket védjék fegyverrel, ebben már semmi durva nincs. Hát nem hisz Amerikában, hogy bankban, hát ott nincs kedved bankot rabolni. Igen, azon. Csak a probléma az, hogy mondjuk Amerikában van egy doorman, aki áll az ajtóba, ő keres $X, és aki pedig fegyverrel van, és egy bankot, az pedig keres 2-szer annyit. Nálunk minimális a különbség. Itt egy fegyveres biztonsági őr, vagy egy nincs. Igen, de a feladat az tulajdonképpen ugyanaz, tehát, hogy azt mondani, hogy nem keres annyit, mint egy amerikai, ezért neki nem kell annyira komolyan venni a munkáját, vagy nem kell ugyanúgy bedobnia magát egy ilyen esetnél, az ezért elég gengeért. Nem is ezt mondtam, hanem azt, hogy sokan nem mennek el fegyveres, mert azt mondja, hogy neki nem éri meg az életét kockáztatni. Tegyük fel 100-150 forint. Tehát, igen, te azt mondod, hogy nincs akkora differencia két kereset között, hogy az, hogy motiválva legyen, hogy elvégezze azt a tanfolyamot, és védhessen fegyverrel. Na, térjünk vissza arra, hogy van fegyvere a biztonsági őrnek, benne áll a bankban, mikor lőhet? Ha lőhet egyáltalán. Ugye, itt a legfontosabb a vagyonvédelemben az, hogy mindig ugye hatás ellenhatás, tehát ha valaki bejön és elkezd, tegyük fel egy nundzsákóval, vagy egy késsel hadonászni, ő nem veheti elő a fegyverét. Tehát nem veheti elő. Mikor veheti elő? Akkor, hogyha már megtámad, tehát mondjuk egy ilyen késsel már megtámad egy ott lévő úriembert, egy banki alkalmazottat, hogyha nem tudja máshogy megvédeni magát, illetve a bent lévőknek a testi épségét. Tehát itt mindig az a lényeg, és utána a bíróságokon mindig azt kérdik, hogy arányos mértékű volt-e a válasz.
Aha. Tehát ha bejön valami félbolondot nuncsakuval, hadonázik, kicsit ráver a fejedre, majd kirohan, akkor elvileg ezt az őr egy fegyveres úgy nézi végig, nem. Hogy még nagyon nem is nagyon lövöldöz. Nem, hát ő neki elvileg ő rendelkezik azokkal a képzésekkel, amivel le tudja szerelni, akár fegyver nélkül is ezt az úriembert. Aha. Na most például egy biztonsági őr képzésnél, vagy egy tanfolyamnál nincs az, hogy ilyen kondiban kell lenni, ilyen erősnek, vagy ilyen fizikumnak kell megfelelni. Mert hát azért az is egy elvárás, és sokszor látja azt az ember egyébként tényleg, hogy biztonsági öröknél ilyen kicsit idősebb, aranyos bácsikák üldögélnek, áldogálnak, de hát nem túlzottan elrettentő az erejük, meg egyáltalán. Tehát nincs egy ilyen alapkritérium? Hát erre szoktam mondani, hogy volt egy idő, amikor Magyarország volt a vagyonőrök országa, igazából mindenki vagyonőr lehetett, aki egy ilyen kéthetes tanfolyamot sikerrel abszolvált. Most már ez nem így van, sőt az eddig szolgáltat teljesítő vagyonőröknek is most jövő év májusáig egy ilyen különbözeti vizsgát kell tenniük, és ezzel próbálják kiszűrni azt, hogy akik fizikailag vagy pszichikailag alkalmatlanok, de rendelkeznek vagyonőr igazolványjal, őket kiszűrjék. További van, persze. Ez kötelező lesz, és minden vagyonőrnek. És ha bankrabló kirohan, és ott kezd lövöldözni bankon kívül az őr utána, mehet, ha van fegyvere, és lőhet? Amennyiben a bankban már nincs veszélyhelyzet, és kint termel, hogyha a lőfegyvere lől, akkor igen. Sőt, valamilyen szinten köteles is. Uh-huh. Azért azt nem szabad elfelejteni, hogy ezek nem zárt helyek. Egy teljesen más jogszabály van a fegyver használatra akkor, amikor egy közterületen vagyunk, és amikor egy magánterületen, még hogyha a köztnek nyitott magánterület is ilyen egy bank. De ezzel a biztonsági őrnek tisztában kell lennie. Tisztában is van vele. Természetesen. Ha. Na jó, érdekes volt, amit mondtál. Ilyenkor hát kitüntetés szerint van a bácsinak például, vagy a biztonsági na, őrnek? Mi bácsizunk. Igen. Kapja akkor prémiumot, hogy utána szaladt, mit tudom, én megpróbálta megfogni. Nem tudom egyébként, mi adunk, nekünk van olyan mindenféle név nélkül, azért nem is reklám mondom, tehát nekünk van olyan, hogy mi a belvárosban például a közterületfelügyelőket kísérünk, és ott is volt ilyen probléma, sőt volt olyan, hogy az őrünk egy parkban teljesített szolgáltat, és a parkhoz nem tartozó utca részben egy delikvens, egy ilyen jó 40 centis késsel próbált ott az igazát egy ilyen nappaliban érvényesíteni, és hát az őrünk odament, és hát egész egyszerűen lecsavarta az embert. Ilyenkor természetesen a megbízó előtt is ugye imponálva, nagy jutalom. Mennyi egy ilyen jutalom? Tehát mondjuk ez a bácsi körben mire számíthat, hogy elszaladt, üldözte, utána szaladt, kiabált, megpróbált személyleírást adni, hát hősiesen harcolt. Hát nem tudom igazából pontosan, de... Tehát körülbelül, hogy mit jelent egy ilyen, hogy mennyiért teszik kockára az életüket? Ez akár a fizetésének a fele is lehet. Körülbelül 100 ezer forint, mondjuk? Hát örülnénk, hogyha most egy átlag vagyonőr 100 ezer forint lenne a fizetése fele, sajnos nem így állunk. Hát 40-50-60 ezer forint is lehet ez a jutalom. Aha. Tehát ha mondjuk a fele, azt jelenti, hogy mondjuk egy 100-120-ért dolgozik nettóért. Aha. Hát ez attól függően 100. Nyilván. Igen. Tudj, mit csinál, mennyit persze. Kicsit ahúannak fizette a vanyanőrök most Magyarországon. Köszönjük, hogy elmondtad ezeket. Nincs mi. További szép napot. Köszi, ciao. Szia. Hello. Na most gondold el, most visszafordul az ember. Jó, eladja bugyája ott őt, érted? Nem? És akkor 100 000-ért kockáztasz az életed. 100 000-ért még ott futkorászál utána. Hát az öreg egy Rambó volt. Hát igen, de egyértelműen túlreagált ezt az egész szituációt. Olyan dolgot csinált, ami nem volt feladata. De és honnan tudod, hogy nem egy született tehetség, akinek a vérében van a bűnüldözés? Lehet, hogy egy... Sőt, ne felejtsük, lehet, hogy egy picit komolyan a szót, ne felejtsük el, hogy adott esetben pont azzal teremthetett volna veszélyhelyzetet, hogy elkezd üldözni valakit, akinek már egyébként nem állt szándékában semmiféle veszélyt teremteni. Tehát ez az ember ezt el akart szaladni. Milyen veszélyt teremt azzal, hogy ő most még üldözi? Milyen veszélyt teremt az, ami, hogy közben bemegy egy néni egy bottal, és csinál a bankban, hanem kint az utcán. Mi, hogy elütik a bácsit? Ne.
Vagy visszalő az üldöző? Nézzük már kicsit a jó oldalát, most még ebben is rosszat látunk, hogy utána szaladt még ezért is ő a hibás, mert veszélyhelyzetet teremtett. Saját magát keveri veszélyes helyzetbe, hogy elütik, mert átszalad a zebrán pirosról, hanem azzal annyira nem futott gyors, hogy ne lehessen kiszámolni a sebességet. De nem a bácsi, nem a bácsi, tehát a bácsi úgy teremt veszély, vagy a biztonságért úgy teremt veszélyhelyzetet, hogy üldözi azt az embert, akinek már nem állt szándékában használni a fegyverét, viszont szalad utána valaki, és ő nyilván nem szeretné, hogy ez a valaki őt elkapja. Előveszi a fegyverét, levegőbe lő, elereszt egy lövést, adott esetben egy járó kilőtt is eltalált. Tehát, hogy neki nem az volt a feladat, hogy üldözze ezt az embert, hanem az, hogy a saját posztján ott legyen, és megakadályozza a bankrablást. Ez meg is történt. Az ő teritoriuma, vagy az ő hatásköre a bank területére korlátozódik. Neki nem kellett volna utána menni, és elkezdeni rohangálni, ráadásul úgy, hogy tudja magáról, hogy nem az erőssége a futás. Én őt szeretem. Hát én őt kedvelem. Főleg a videó megnézése után. Nagyon fut a bankrabló, és a bácsi utána az ő olyan cuki. Ő olyan cuki. Hát cuki, hát nem, most azért, mert nem végzett egy állapotfelmérést, és nem volt tisztában azzal, hogy most ő mit bír százon futni, érted? Hát, lehet engem a köcsögözni, mint ahogy egyik megteszi most jó néhány cuki hallgató. Cuki a bácsi. Léci, nem áll. Tehát, mondjad, Anna. Figyelj, még jobban fogod szeretni, elmesélem, ami most történt telefonban. Ő nem beszélhet adásban. De mert hallgat minket? Nem, ő a kollégája. Én tényleg? Most beszéltem. Na. Hát nevezzük mondjuk Lacinak, és mondta, hogy ez az idős bácsi nagyon-nagyon cuki egyébként. Ez úgy történt, hogy ő hát hibát követett el, mert ülő állapotban volt, amikor bejött a bankrabló. Hát de legtöbb biztonsági őrül. Igen, hát jó, hosszú sokszor. A nap, nem ülhetne elvileg, mondta a Laci, de ő ült. És akkor ráfogott egy valószínűleg egyébként éles lőfegyvert. A bácsira? Igen, és igen. Mondta, hogy itt most bankrablás folyik, és hogy azonnal feküdjön le a földre, és mindenki, aki a bankban van, hasra. Igen. És akkor a bácsi így ránézett. Ülve? Ülve, majd fölállt. Kirúgta maga alól a széket, mert nagyon dühös lett, de ezt így hidd el komolyan. Fölállt, kirúgta a széket, és mondta, hogy na ne szórakozzál, kisöreg, itt most te fekszel le. Abba a pillanatban húzta elő a fegyvert. Zseni, mondom a Zseni. Hát nem Zseni, jó Isten. Beszart a bankrabló, ráfogta az öreg a fegyvert, és innen indult az, hogy futás. Tehát az öregnél volt fegyver? De ő egy fegyveres őr volt? Egy fegyveres őr, bizony, egy bankban. Amíg jó, hogy nem érte utol. Most már... Képzeld, és a kolléga ott maradt, ő tartotta a frontot, tehát nem maradt egyedül őrizetlenül, tehát úgymond két a bank, volt. Kettő őr volt, csak hozzálépett oda, és rászorította. Tarts na most, frontot, Lacikám! Elkapom ezt a rohadékot! Na most igen. És mondta, hogy most te fekszel? Most te fekszel. Ú, de jó. Hát én jöttem, de nem felidegesíted magad? Ott tűz kényelmesen, jön egy csáv, hogy feküdjek le, de hogy fekszem már. Gyerekek, 150 nettóért, vagy 120 nettóért fegyvert fognak rá, de előhúzod a fegyvered, kockáztat, hogy abban a pillanatban melbelőnek, hogy te a fegyveredért nyúlsz, fölrugod a széket, és azt mondod, hogy most te fekszel. Hát ez 10-ben 8, mert nem tudom, hogy megcsinálja. Mindent visszavonok, ő kőkemény. Nagy arc, nagyon nagy arc. Ha ott abban a pillanatban valaki elkezd harmonikázni, lehet, hogy párba is lett volna. Belőle. Igen. Ő egy Chuck Norris gyerekei. És akkor az a bankrabló mondta, hogy jó, akkor nem? Akkor annyira beszart, hogy ráfogták a fegyvert, hogy azonnal spuri kifelé, az öreg meg utána. És futott utána? És futott utána. De valami van a kezében a videón az öregnek fegyver, egyébként. Fegyver van. Azt hittem, hogy csak mutogat előre, de ott a fegyver ott a kezébe. A fegyver a kezébe. Jó, hogy nem botlott meg, akkor véletlen. Na, ő tényleg mi az, van? Ő tényleg én az, nem bántom, én csak vázolok bizonyos lehetőséget, hogy esetleg ott megbotlik, akkor nehogy, jó, hogy nem rántottam. De azért az, hogy ő előrántotta, elővette, kockáztatva, hogy mellel lövik, hát ez... Nagyon. Egyébként két esetben lehet használni, mondta nekem Laci a fegyvert, például ilyen banki védelemnél, jogos védelemnél, hogyha rád fogják a fegyvert, az a jogos védelem, vagy végveszélyben, hogyha mondjuk már meglőttek, akkor te is használtod. Ez a két eset van, különben nem lehet. Tehát elvileg, hogy ráfogta a fegyvert, ez a jogos lehetetlen védelemnek minősül, igen, és ő meg azt mondta, na ne szórakozzá, te fekszel le, kis barátom. És fölrúgta a széket maga alól. De mekkora forma? Egyébként ül, tudod, hogy kicsit bemész a bambó, hogy lesajnálva ránézel, jó van, biztos alszik ott a bácsi, tudod, gyere, Jocó, braboljunk bankot. Micsoda? Öreg föláll, hogy rúghatta föl a széket? Sarokkal? Hátra fölrúgta a széket, megébredt? Most te fekszel. Megriadt, megébredt, és mondta, hogy most te fekszel. Hát és reflexből előrántotta a saját pisztolyát. Ő olyan lehetett, mint a hivatásos mesterlövészek, akik évtizedeken keresztül várják, hogy valami történjen, mert viszket az ujjuk, és akkor abban a pillanatban nála is bekövetkezett ez az effektus. Végre jött egy bankrabló. És úgy gondolt, hogy akkor most ő levadásza. Hát figyelj, mindent visszavonok, mindent tiszteletem ezért az emberé. Vajon várják ők, óriási, hogy jöjjön, vagy inkább annak örülnek, ha nem jön. Nem?
De gondolod de egész életedben úgy, hogy nem tud az unokádnak egy tisztességes bankrablást elmesélni? Hát azért szerintem ő most már nyilván örül, hogy túl van, de azért ez kicsit mindenki egyszer várja. Nem? Hát hogy... most ő megvan egy darabig, az biztos. Na üljetek itt a combomra, elmeséli papa megint nektek, hogy szerezte a vitézségi kis ezüstet. Mit elmeséli? Megmutatja a videót. Megmutatja a videót. Életem. És kivel beszéltél? Ő volt a kollégája? Igen, a kollégája. Aki ott maradt a bankban? Hát azt nem tudom, hogy ő aki ott maradt a bankban, de ismeri, és egy banknál dolgoznak, és ezért nem szeretne beszélni, nehogy aztán baj legyen belőle. Látod? És még csak az sem igaz, hogy ő kockára tette azon életéket, akik ott maradtak, mert hogy tudta, hogy ott marad a másik. Bizony, így van. Tehát az öreg Joe Rambo az teljesen kiválóan teljesítette a munkáját. Ne felejtsük el, hogy mennyi pénzért. Ugye? Tehát itt 100-110-120 ezer forintokról beszélünk. Nem többről. Most ha ő fegyveres, akkor lehet, hogy neki akkor van 140. Valamennyi prémiuma, de hát azért az nem egy olyan nagy összeg, főleg ezért a munkáért. Na jó, a videót belinkeltük? Ott van a Facebookon, jó, hogy történt maga, nem a banki felvétel, már az utcai üldözés. Az utcai üldözés is megvan. 7:30 pontosan, 2 perccel jövünk a hírek után. 3:48 pontosan, jó reggelt kívánunk mindenkinek. A Lajos Mizsei vonat 10 perce vár a csodára a Kökin. Óne tájékoztatás, már két vonat is bejött és kiment utánunk Ceglét felől. Ez a vonal a harmadosztálycsom éri el, írja Ari. Baleset Kiskörös Kalocsa között, az ott 58-as kilométer körül. Rendőrmentő tűzoltó most vonul, útlezárás valószínű. Üdv UV. És az M0-áson Ecser előtt a lehajtónál munkavégzés miatt egy sávra szűkül az út, óvatosan a lendületből érkezőknek, írja Zozó. Aki Szobról indul a vonattal, másfél órás késése számítson. De jó Isten, kimaradnak a vonatok. Szép napot nektek. Azért ez a másfél órás késés, ez nem az, hogy 10-15 percenként indulnak járatok, hát, mint amit tegnap hallottunk, nem? Biztos falevelek hullottak. Igen, mondjuk hullanak a falevelek. M3-as Budapest felé Lézersor 174-es kilométernél Budapest felé, és ha a 65-ösön Siófok után Ságvár felé mérnek egy fehér golfból. Na, ugye mi pedig a tegnapi bankrablásról beszélgettünk, hol egy kicsit humorosabban, hol egy kicsit komolyabban, mert hogy ugye tegnap történt, hogy bement egy bankrabló, megpróbált pénzt kérni, megtaláltuk az őrt, aki ott volt, nem nyilatkozhat, a társa nyilatkozott Annának, Anna pedig elmondta, hogy mit mondott. Ugye tulajdonképpen fegyvert fogtak a bácsira, a bácsi ült, fölpattant, fölrúgta a széket, és azt mondta, hogy ugye a bankrabló azt mondta, hogy feküdjön le mindenki. Bácsi fölrúgta a széket, és azt mondta, hogy te feküdj le. Előkapta a fegyverét, és meghiúsította a bankrablást. Bankrabló ki, rohan, utána 20 másodperccel jön a bácsi, kicsit komótosabban, kicsit lassabban, hát ugye az egész internetes társadalom már mémeket gyárt, és mindenki ezen röhög. Én pedig azt mondom, hogy azért, szóval, hogy értem én, meg okot adott arra ezzel a futással, hogy szegény bántsák, de ugyanakkor megvédeni próbálom szegénykémet, hogy szerintem ő akkor is hősiesen helytállt, és megpróbálta a dolgot jól intézni. Most mindegy, hogy neki lehet fegyvert rántani, vagy nem, vagy rántatott volna, vagy nem, a lényeg, hogy meghiúsította. Hát ki mehet egy született Rambó. Nem, igen. Ez is kérdéses. A kollégája ott volt, aki nyilatkozott ugye nekünk, mármint hogy Annának, és elmondta, hogy ő bennmaradt, és a bácsi hősiesen viselkedve megakadályozta a bankrablást. Felrúgta a saját székét. A lélek jelenlétét azt nem lehet megkérdőjelezni. Azt bátran viselkedett. Csak némiképpen egy kicsit komolyra fordítva azt, hogy ő túlreagálta ezt a dolgot, nem kellett volna. És úgy aludt, hogy kicsit csak a két hátsó lábon hátra döntve a szék és a falnak a fejjel? Hát gondolom üldögélt, igen. De lehet, hogy csak kapott egy rossz hírt, azért ült. Tehát ezt nem tudhatjuk, hogy miért ült. De hogy lehet valamit túlreagálni, amikor az emberek fegyvert fognak? Hát akkor nincs túlreagálás, akkor ösztönösen valamit csinálsz. Az öreg egy született Clint Eastwood előkapta, és azt mondta, hogy most te fekszel, öreg. Tehát tök jó. Szerintem ezeket a dolgokat, ezeket ők gyakorlatilag unásig tanulják, a szájukba rágják, megmondják, hogy mi az a bizonyos protokoll, amit nekik követniük kell, amikor egy ilyen esemény történik. Ők nem szülhetnek, vagy nem okozhatnak, nem generálhatnak egy még veszélyesebb helyzetet abból, mint ami van abban a pillanatban. És te azt mondtad, hogy fegyvert rántott, ezzel veszélyesebb helyzetet teremtett? Teremthetett volna. Tehát nem tudod felmérni, hogy ennek a bankrablónak milyen a lelki állapota, hogy egyébként ő mennyire indisponált, mennyire izgatott, mennyire hidegvérű, vagy pont ellenkezőleg.
Mi lett volna, hogyha eleresztott egy lövést? Pont azért, mert megriad ettől a reakciótól, amire egyébként ő nem számított volna. Vagy mi lett volna, hogyha később, pont akkor, amikor úgy már az utcán volt, és ahol ez az ominózus felvétel készült, ahol ugye azt látjuk, hogy hát követi az elkövetőt a hős úr. Hát fut. Így van, így van. Némiképp úgy, mint ahogy a csillagrombolók üldözték a Millennium Falcont annak idején, ugye egy filmklasszikus van, tehát hogy akkor is teremthetett volna egy még veszélyesebb helyzetet. Mert jó, hát az, hogy már nem mehet utána, az igaz. Nem igen. Kellett volna, nem kellett volna. Ugyanakkor igen, ő a maga módján, de megakadályozta ezt a bankrablást, és hogy tényleg a lélek jelenlétét nem lehet megkérdőjelezni. Bátor emberről van szó. De hát jogos védelem, ha rám fegyvert fognak, hogy én előveszem a fegyvert, hát a jogos védelemmel határol, tehát ruháznak föl. Akkor ha rám fegyvert fognak, akkor én elővehetem, mert az a jogos védelem, nem? Hát elméletileg igen. Igen. És mi van, hogyha azt mondod, hogy jó napot kívánok, bankrablóul, 30 perces időzár védi a banknak a trezorját, vagy széfjét, most leülhetünk, megvárhatjuk, amíg újra kinyílik. Igen, a csak az nem tudom, mennyire egyszerű, hogy egy berettát fognak a fejedre, te ott ülsz, fölnézel, és azt mondod, hogy ó, ez egy beretta, az én kedvenc gyártmányom, na mindegy, jó napot kívánok, hát akkor most szerintem üljünk le, ígyunk egy kávét, hiszen időzár van, hát reflexből tette a bácsi. Hát előkapta, érted? Hát ez volt az első leges ösztöne, egy született John Rambo. Januárig voltam bankos, írja egy hallgató, minden bankbiztonsági oktatáson elmondták, hogy a személyi biztonság fontos, illetve fontosabb a pénznél is, mert hogy ez biztosítva van. Az őr feladata, hogy koordinálja a rablást anélkül, hogy baj legyen. A riasztásokat is csak akkor lehet indítani, ha a rabló elment, nehogy túlszejtés legyen. Tehát ő azért van, hogy segítsen a rablónak? Ez elég fura dolog, nem? De valahol igaz, igen, hogy ő ne kezdjen el lövöldözni. A pénz úgyis tök mindegy, van rá biztosítás, vigyék el. Az a lényeg, te bejössz bankrablóként, én vagyok az őr, azt mondod, hogy oké, mindenki őrize meg a nyugalmát, akkor menjen oda. Hát akkor miért nem mindenhol egy pszichológus ül? Az is igaz. Vagy egy túsztárgyaló. Tehát akkor miért van ott biztonsági őr, ha miért nem ül ott egy pszichológus, aki azt mondja, uram, önnek ez egy nagyon rossz döntése, talán kudarcba fordult az élete, talán megcsalta a feleséget, tegye le ezt a fegyvert és beszéljük meg. A düh, az agresszió nem megoldás semmire, ettől az ön felesége nem fog visszajönni. Az egzisztenciális helyzete nem oldódik meg. Hát akkor üljenek ott pszichológusok. Ha nem csinálhat semmit, nem? Csak elrettentő ereje van, hogy ott ül. Csernus ülne ott. Bevállalod, igen vagy nem! Takarodsz vagy nem takarodsz. A bankban azt az utasítást kaptuk, hogy nem vehetjük elő a fegyvert önvédelemnél se, és jogosvédelmi helyzetnél se, írja egy másik hallgató. Ezt hívják protokollnak. A férjem hosszú évek óta jó vagyonőr, elfogások sora, tűzoltás, a jutalomból egy átlagos hétköznapi bevásárlás sem tudnék megoldani, írja Marci. Igen. Hát erről is beszéltünk, hogy a fizetésük az a szegényeknek nem sok. Na jó, oké, én kedvelem őt, szerintem ő a naphőse, tehát a futásos jelenet az kifejezetten szenzációs. Jól van, oké, na megnézzük, hogy ki játszik Óven bácsival és Beru nénivel. Óven bácsi és Beru néni, avagy a Tatooine hangjai. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. Mert ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak reggelenként a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Halló, sziasztok, jó reggel! Hello, Zsanett, honnan hívsz minket? Budapestről, munkában? Nem, iskolába megyek, de már el fogok készni. Na, csak nem vonattal mész. Nem, BKV-val, csak elaludtam. Ja, akkor ez most ők a hibások. Ez most a te hibád, igen. Igen. Jól van, na mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Beru néni, jó? Figyelj. Oké. Okay. Óven bácsi Beru néni, Óven bácsi. Hát vagy Óven bácsi plusz munkát vállalt valahol, nem is elszenderedett. Igen. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj. Lala! Még egyszer, ha lehet. Még egyszer mutatjuk. Lala! Bakker. Az lesz. Hop-hop. Nem hiszem. Nem. Nincs meg. Kivettük a bögrét, mutatunk hosszabbat. Lala! Jaj, Zanzibar! Azaz! Zanzibár. Egy jó kis Zanzibár, igen, a régi szép időkből. Zsanett, megvan az ajándékcsomag, gratulálunk. Köszönöm szépen. Ügyes voltál. Mik ezek a hangok?
Kezd elfajulni a dolog. Igen, hát nagyon elfajult. Küldjük az ajándékcsomagot, köszi. És ráadásul jó, van jó. Két plusz ajándékod is, azt majd hallgass meg, jó? Jó, köszönöm szépen. Nem is akármilyen ajándék, mert hogy mehetsz wellnessezni, meg kapsz egy csomó finomságot, úgyhogy jó, jó ajándékok vannak, bizonyám. Jó. Köszönöm szépen. Köszi, hello. Sziasztok. Ciao. A bácsinak helyet adnék az Expendables 3-ban, így van. Szemete. Szegény bácsi. Igen, egyébként tényleg. Tök jó lenne a Stallone-ék. Úgyis itt forgatnak Bulgáriában valahol, nem? Elvinnék őt. Na jól van. Lesz összekapcsolódás? A csatlakozik a két nemzetközi űrállomás, vagy a nemzetközi űrállomás az orosz űrsiklóval? Vagy ki szokott csatlakozni? Kivel? Az űrállomással csatlakozik ki? Hát aki fölmegy oda. Aki fölmegy, az csatlakozik. Igen. Az RTL reggeliével készülünk összecsatlakozni, ha minden igaz, 8 óra után, mert bejelentkeztek, hogy szeretnének kérdezni. És úgy döntöttünk, hogy ha és amennyiben ezt az új műsorunkról teszik, akkor nagyon szívesen válaszolunk a műsort érintő kérdésekre. Úgyhogy 8 óra után csatlakozás. 5 perc múlva 8 óra, jövünk a hírek után. 8 óra múlt pontosan 9 percen. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani, hello Feri. Hello. Az a hang, aki a Jani mögött... Nem? Tehát nem arról van szó, hogy elnyerte őt egy travi, és Jani a travi gyomrából beszél. Se arról, hogy egy szörny elnyelte, és nem akarja visszaadni Janit. Jani van a hang mögött, csak hát nincs még olyan nagyon jó formában. Nem, veszélyben van, és álcázzuk a Janit. Mondj valamit. 1, 2, 3. Egyébként kifejezette Jakusz. Azt kell, hogy mondjam. Na! A Szerencs utcánál a rendőrök irányítják a forgalmat, emiatt nagy dugó van, ez Csabi üzente nekünk. M0-ás csömörtől M5 felé munkálatok miatt több kilométeres a dugó, aki tud kerüljön, puszi, valamint Szent Márton káta után a 31-es útnál baleset van, és emiatt torlódás, Tibi üzeni. Szolnokról a nyugatiba érkező zóna vonat körülbelül 1 órát késik. Az utasok lassan tolják. Azért a 100 kilométer, vagy nem tudom, 120 Budapest-Szolnok érthető. Na, a késés? Hát, óra, ennyi idő alatt. Megyeri hídra Budakalász felől feljutni lehetetlen, indokolatlan erre jönni. Ezt Richelieu írta nekünk. M3-as volt korától Pest felé elesett, csak lépésbe lehet haladni, üdv Ági, valamint nyugati Göt között 60 perc késés, egyelőre még nem értünk oda. Ezt Laci küldte nekünk. Baleset a Szentendrein befelé, az Osannál, azért áll a Szentendrei út, utána már jól lehet haladni, ezt többen kérdezték, ez az oka. Azok, akik ugye próbálnak bejutni Szentendréről, az Osant elhagyjátok, utána jól lehet menni. És Tápió, Szecső és Szent Mártonka között a 31-es főúton fejreállt egy autó, emiatt teljes útzár van, balesetmentes vezetést kíván dr. Szöszi. Nagyon sokan kérdezik, hogy mi a helyzet a tegnapi hallgatónkkal, aki ugye telefonált, hogy eltűnt tőle 600 000 forint. Céges pénz ráadásul. Igen, ráadásul céges pénz, az ügy elég kellemetlen, mert hogy bement ő egy ilyen pihenőhelyre, étterembe, letette a táskáját, ott hagyott 600 000 forintnyi céges pénzt, eljött, és mire visszament, ott már senki nem találta, senki nem látott semmit. Beszélünk mindenféleképpen Tamással, mert az ügynek van több konklúziója is, úgyhogy fölhívjuk majd őt természetesen, hogy mi a helyzet. Ugye 600 000 forint céges pénzt elhagyni, hát dolgozol egy kicsit, mire visszaadod, mert az egész fizódat nyilván nem tud bedobni. Tehát ha jó esetben Tamás mondjuk keres 2 kilót, akkor azt mondanám, hogy ez 3 hónap alatt visszaadja. Igen, nem, de hát meg kell élni valamiből. Úgyhogy ez egy hosszas törlesztés lesz. Meg kérdés, hogy a cég mit mond? Ugye Tamásnak, hogy egyáltalán marad-e munkája, hát azért reméljük, hogy nem rúgják ki ezért. Hogy ilyenkor mi van? Borzasztó, és hát hallatszódott Tamás hangján tegnap, hogy nagyon megviselte az ügy joggal. Hát konkrétan sírt. Igen, igen, szegénykém. Úgyhogy utána járunk, hogy mi a helyzet, meg próbálunk neki még segíteni. Ha volt kamera, akkor azért az valami csak jelent, nem? Hát az csak ad egy védelmet, hogy forgott a kamera, visszanézhető, ellenőrizhető, hát ha ilyen helyen kamera van, akkor az azt jelenti, hogy az vesz is valamit, rögzít valamit, ja. Nem? Akkor már legalább tudod, hogy ott, ha tényleg ott hagytad el, vagy amikor a kocsiból kiszálltál, vagy amikor visszaszálltál a kocsiba, akkor esett ki, valami támpontot adhat. Nagyon szurkolunk neki, hogy meg legyen a pénz. 6 kiló. Igen. Na mi van? Mi van, travikám? Mit csináljak? De úgy? Ez még rosszabbul is szól, mint az enyém. Nem tudom, mert Jani átült egy másik mikrofonra, hogy jobban legyen látható mindjárt az összekapcsolódásnál.
Hát... Igen, csak nem tudjuk, mi a szörnyűbb, a hangom vagy a látványom. Hát, most mi van, ha elmegy a hangod? Hova? Mi lesz? Majd mutogatok. Hát figyelj, vasárnap este 9-től, ugye még szerencsétek, mert látszik, de itt mit csinálunk? Majd bábozol velem, felhúzol. Hát jó lesz, mert ráadásul az élő, tehát nagyon sok mindent nem tudunk csinálni, tehát akkor ne gyere be holnap ide. Nem, akkor menj haza, pihenjél, így áll vitakolánt, vagy nem tudom. Valójában az egészet ezért. Hogy végre kimondjam ezt a mondatot, hogy nem jelenik. Nem hiszem el, hogy eddig még nem vettétek a lapot. Nem, egyre jobb lesz, mert tegnap reggel ráadásul még fájt is, tehát akkor még nyelni sem tudtam. De ezt most tök komolyan mondom, Jani, vasárnap élő műsorban vagyunk. Holnap maradj otthon, zabálj retket. Öntsd le magad mézzel. Rendez egy mézorgiát szamártejjel. Nem az Kleopátra. Így áll lándzsás utifűszirupot, sokat, egy liter, csak valamit csináljál. Tehát az a baj, hogy mulló tendenciát mutat a hangod. Nem vicces. Ott állsz majd mellettem biodízletként, és azt mondom, hogy ez az ember velem együtt műsorvezető, de elment a hangja. Most szedsz valamit? Persze. De most csak komolyan kérdezem, hogy most csinálsz valamit azért, hogy legyen hangod? Egyértelmű. Hát vannak mindenféle ilyen szopogató tabletták, amik így torokfertőtlenítők, azokat fogyasztom, illetve van ez a forró ital, azt is. Egy ilyesmi. Mi volt régen az a nagyon keserű, fekete, ilyen lapos gyógyszer, amit elszopogattál, és az a torokra jó volt? Mi volt? Az volt a faringoszept? Nem. Nem az volt? Tudod, ilyen feke vagy ilyen barna színű volt, lapos volt, olyan volt, mint egy ilyen kis, ilyen M&M's cukorka. És azt bekaptad, és visszahozta a hangod, és elmúlt a torokpályásod. Nem az volt? Hát nem tudom, de ez nekünk elfogyott. Nyisd ki a szád. Nincs ilyen. Nyisd ki a szád. Csinálj ilyet, hogy várjál, van elemlámpa funkció? Van, hát csak van. Figyelj, nem, komolyan. Belenézel? Hát hogy nem néznék be? Figyelj, egy tökre be van vérezve a torkod. Tényleg be van vérezve? Be van és vérezve. Lepedékes a nyelved és a bal hátsó hatos lukas. Hogy? Ennyire nem tudtam megállapítani. Ennyire nem tudtam megállapítani. Egy embert hogy lehet így bántani? Be van még vérezve. Ha igaz is, amit mondtál. Be van vérezve a torkod. Tényleg be van vérezve? Figyelj, ha nem javul a hangod, akkor aláírom az orvosidat. Akkor holnap. Csináld a Ferivel. Mit? A műsorban. Jó lenne. Ugorj már be. Az összes sztoriba te vagy benne, minden átbeszélve. Jó hölgyeim lenne. És uraim, van egy kis baj. A baj az, hogy János a társadalmat elment a hangja. De nem akkora baj, hiszen itt van az ember, akit ugyanúgy megszoktak, hogyha itt van János, itt van Balázs, itt van Balázs, itt van Feri. Úgyhogy a műsor eredeti címe úgyis majdnem az lett, hogy mínusz Rákóczi. Akkor jöjjön az az ember. Akkor plusz Rákóczi. Jöjjön az az ember, aki viszont most plusz. Egy kórházi ágyon. Itt mutatnátok, igen, egy élő kapcsolással. Nem, arra készülj, hogyha neked vasárnap nem lesz hangod, akkor is esik, hogy bejössz. És ott fogsz állni végig, úgyhogy nem szólalsz meg. Jó? Nem fogják érteni, mert egy csomóan úgy nézik majd, hogy közben nem hallgatják a műsort, hogy te miért állsz ott úgy, hogy nem szólalsz meg? Az egyébként azért nem lenne rossz, mert a kritikák azok nem szólhatnának arról, hogy én rossz voltam. Tehát teljesen kihúzott magad minden, ahol hétfőn. Akkor is megírják. Viszont Vadon Janiról rosszat nem tudunk írni, mert ő gyakorlatilag semmit nem csinált, csak ott állt és mosolygott. Nem volt ugyan szép, de legalább kussolt. Nem ártott a műsornak azzal, hogy nem szólalt meg. Mondjuk a bejátszókban megszólalsz. De ha az ott az összekötőkben nem szólalsz meg élőben, az akkor nem elég, ha mutogatok? Abba az irányba, ahol történik valami? De egyébként mindig mutatott, hogy ki a vendég, honnan indul a bejátszó, az jó. Figyelj, ez nem lehet, hogy ez egy ilyen stresszbetegség? Tehát, hogy... Simán lehet, hogy kicsit szorongasz, és van egy ilyen tudatalatti kivetülés, hogy izgulsz a vasárnap miatt. De inkább most, mint ott vasárnap, csokizd össze magad. Nem? Hát. Végül is. Mondjuk ott van stylist, tisztába tudnak tenni. Hát nem, hát te is nekem pelenkász az. Az is egy műsor elem. Én már vettem 24-36 kilóra szóló pelenkát, úgyhogy szerintem én vasárnap reggel azt fölrakom rád. Na, összekészülünk kapcsolódni az űrállomással. Űrállomással. Az anyacsatornánkkal. Egy hihetetlen technikai megoldással. Ha ez működik. Ha ez sikerül, onnan már tényleg csak egy ugrás a Mars. Na most mind a két stúdióban fejlesztett rangálás van, ott is és itt is. Igen. Akkor csak telefonon legyen. Hát telefonon csak jó. Csak telefonon is jó. A fajta az úgynevezett Harlekin katica. Harlekin katicázna. Aha. Ah. Na mi van? Mondj valamit. Na. A mírülállomás összekapcsolásának levezénylője. Mi van? Mi? Jó. Igen. Jó. Hívjuk föl Tamást addig. Jó? Hogy mi a helyzet csak egy rövid időre. Tényleg, jó? Hogy mi van addig a tárcájával? Olyan csúnyán beszél mostanában a Laci. Az oroszok elrontották az összekapcsolódást. Úgyhogy várunk még egy kicsit. Jó? Valaki meghekkelte a vonalat.
Hát nem, szerintem lehet, hogy van egy-két embernek, aki fáj ez a műsor, lehet, hogy Lovász Laci bejött és elvágta a kábelet. És mostanában úgy sem lehet megismerni, hiszen új frizurája van. Mondtuk sója, mit akart. Felhívjuk a Tamást? Fel. Jó, hívjuk Tamást, jó? Hogy mi a helyzet vele? Csak egy rövidre, hogy mondja, hogy megvan-e a táska, vagy nincs. Én bocs. A szegénykém 600.000 forintot hagyott el tegnap, 9 óra után beszéltünk vele. Most mi van? Nézed ide azokat a tippeket, hogy mit tegyél? Most átültem ide Balázs mellé. Fokhagymát nézze. Nagyon gyönyörűek vagytok. Egyet ígérnek, hogy vasárnap nem zabálsz fokhagymát, jó? Jani, húzzál haza. A szívemből beszélsz. Tényleg, én is ezt akarom, hogy holnap pihenjen egy napot. Na, hívjuk Tamást, jó? Gyorsan. Punicillin. Punicillin. Ki ez az állat? Halló? Halló! Tamás, hello. Balázs, hello, jó reggelt, morning show. Jó reggelt. Hello! Na, figyelj, mi van? Tegnap hívtál minket, hogy segítsünk. Eltűnt 600.000 forintod. Hogy van valami hír? Hát sajnos semmi hír. Visszamentél a helyre? Hát a rendőrség is volt kint a helyen. Ugyanazt mondták a rendőröknek is, mint nekem, hogy az kamera az csak álkamera. Álkamera? Ez miért? Igen. Hogy nem forgott, vagy nem is igazi kamera volt? Nem, tehát nem igaz. Aha. Nem igazi. És megtetted a rendőrségi feljelentést? Megtettem a rendőrségi feljelentést, igen, és most köszönöm a hatani rendőrről, mert nagyon kedvesek voltak és gyorsak voltak, hogy tényleg segítőkészek voltak, és megtettek tőlük minden terhetőt. Úgyhogy a rendőrök hívták is, aki felvette a jegyzőkönyvet, amikor kint voltak, és hogy elmondták, hogy tehát ezt, hogy álkamera van csak, tehát nincs rendes kamerájuk, és hogy állítólag ők is átnézték az összes szemetest a parkolóban. Nagyon fontos kérdés az, hogy mit szóltak a főnökeid, vagy mit szólt a munkáltatod ahhoz, hogy eltűnt ez a 600 ezer forint? Hál' Istennek ez egy kis cég, tehát és majdnem 20 éve dolgozunk együtt. Ilyen még nem történt. Naponta 500.000 forinttal dolgozom, tehát van a kezembe. Ilyen még nem történt. Két hetente járok Pestre, és sose szoktam megállni, tehát nagyon ritkán. De akkor nem vonták le, vagy nem vonják le? Hát vissza kell fizetni természetesen, de tehát nem úgy álltak a dologhoz, hogy most azonnal és egy összegbe, tehát van rá lehetőség arra, hogy tehát el vissza kell fizetnem természetesen. De részletben. Nem egyszerre. Aha. Igen. Hogy fizetésedből havonta? Hát igen, igen, igen. Hm. Vagy amennyit tudok majd, tehát ők végül is rám bízták azt, hogy de vissza kell fizetni, tehát minden hónapban. Hm. Úgyhogy hát majd többet dolgozunk, mint ahogy tettem eddig is, tehát. Aha. Figyelj Tamás, gondolkozunk ezen, hogy mit lehet csinálni. Szerintem van egy... Van néhány ember, aki segítene, nem? Biztos vagyok benne. És itt mi beszéltünk a srácokkal, hogy ez egy nagyon megható, meg egy nagyon szomorú történet, hogy nyilván az ember nem minden esetben tudja ezt megcsinálni. Meg én a fiúk nevében nem is akarok beszélni. De beszélhetsz. Majd ők is mondják. De annyira megható ez a történet, meg annyira helyes vagy, meg tegnap itt tényleg sírtál adásban, és abszolút átérzem, hogy neked ez mekkora pénz, hogy mi segítenénk neked valamennyi pénzzel. Jó? Szerintem ezt a Jani nevében is mondhatom, szerintem a Feri nevében is mondhatom, hogy én ennek az egy hatodát mondjuk nagyon szívesen beleteszem, és akkor már csak 500.000-et kell mondjuk ledolgoznod. Én jó? Másik egy hatodot van. Na, van két hatodod, akkor már csak négy hatod maradt. Jó? Hát ezt megint megveszek hatózva. Nem kell, meg nem ezért, csak az egész történet, hogy oda mentél, nem volt kamera, figyelj, próbálunk egy kicsit segíteni. Ha még van 3-4 ember, aki azt mondja, hogy figyelj, ez az ország hát, összefügg, segítünk neked, akkor ez a dolog meg. Egy páran megismerték a hangomat, ismerősök, barátok. Azt tudom, mondta az Anna. Mondta az Anna. És az egyik barátom. Ma én vagyok az ügyeletes rossz fej, úgyhogy én még gondolkodom rajta. Jó, figyelj, ritkán csinálunk ilyet, leginkább adáson kívül sokkal többször, persze, csak erről nem beszélünk, és azt hiszem, hogy nem is kell, viszont segítünk neked ennyivel, jó? Hogy ez a dolog, ez... Nem is tudom, hogy köszönjem meg, vagy hogy nem is kell. Nem is tudom,
Jó, viszont ha megvan a táska, azért kérjük vissza. Igen, illetve, hogy igen, nagyon sok gyűlik össze. Pusza jöjjél ki. Igen. Hát, remélem legalább a személyigazolvány is szén belőle. Figyelj, itt írja egy hallgató, hogy ő is beszáll. Ha van még néhány másik rendes ember, akkor kisegítünk egy rendes magyar embert, írja Zoli. Ő is beszáll. Úgyhogy isteni hát, szerencséd vagy, tegnap adásba kerültél, de megoldjuk ezt. Jó, Tamás? Hát ezt nagyon köszönöm az Annának, mert tényleg, ahogy ő is hozzám állt, tehát egyből, ahogy meghallgatott, és tehát, tehát olyan pozitív volt ő is, tehát a rendőrségen is az emberek, tehát annyi, tehát olyan erőt adtak, valamint a családom. Hát hogy nem, figyelj, ez egy nagyon-nagyon nagy összeg. Na, fel a fejjel, akkor megoldjuk ezt a dolgot. Hívunk, jó? Adás után is megpróbáljuk. Adás után beszéljük a részleteket. Jó? Nagyon szépen köszönöm. Tamás, ne viccelj. Örülünk, hogy beszéltünk. Csáó, vigyázz magadra, nem elkeseredni. Sőt, nem. Örülni. Most már örülni, megoldjuk. Jó? Megyünk majd a lesötétített Skodával a pénzt. Visszük. A Jani kezére tesszük a láncot, hogy őt vágják le először, ha tudják, hogy milyen konvojba megyünk. Az ő bal kezét vigyék a táskával. És nem is a kezem, ez a lábamhoz lesz majd láncol. A kicsinél van, a kicsinél van. Az ő kezét vágjátok le. Én még élni akarok. A gyerekre bízták. A gyerekre bízták. Tamás, megoldjuk, fel a fejjel. Nincs mit, vigyázz magadra, beszélünk. Jó? Köszönöm szépen, további szép napot mindenkinek. Hello, ciao. Hello. Az hogy lehet ez a kamera? Azt magyarázza, hogy az ilyen kamu, hogy elrettentő kamera? Nem is értem egyébként, hogy hogy van egy helyen úgy kamera, hogy nincs kamera, mert ha van kamera, akkor kiírod, hogy biztonsági kamerával ellátod. Vagy egyébként nem, hát kamu kamerát te föltehetsz, hát ha neked nincs pénzed igazi kamerára, aha, akkor egy csomóan csinálják azt, bár a profik ugye kiszűrik, hogy igazi vagy nem, hogy a házukra is föltesznek, mit tudom én, 30 ezer fontos kamu kamerát. Aha. Tehát és kiírja, hogy kamerával őrzött terület, kér egy matricát, fölragasztja valamelyik ilyen multiscégnek, aki ugye házhoz jön, ha riasztás van, és fölrakja a kamu kamerát. Uh-huh. Tehát, hogy ezt elvileg meg lehet csinálni, szerintem az a tulajdonos dönti el, hogy igazit rak, vagy nem rak igazit. Nem? Aha, szóval itt is egy kamu volt. Itt is egy kamu volt. Na jó, csak ha nem állsz meg sehol, és azt lerakod a pultra, ahol te fizetsz, onnantól kezdve nem, hát két dolog lehet. Vagy az alkalmazott, vagy az, aki utána oda ment, és az alkalmazott mondjuk nem figyelte. Ugye? Uh-huh. Tehát ez a dolog van. Na jó, oké. Hogy állunk a nem tudom, Apollo 13 Soyuz 42 összekapcsolódásával? Hm? Nem egyszerű. Nem egyszerű, még fel kell áldoznunk egy csirkét, és kell valakinek a vére is. Gyerekek, ezzel a műsorral most már lassan nehezebb összekapcsolódni, mint tényleg, ha most a NASA-t hívná az Ákos, hogy adjanak valami újabb kutatásukról egy újabb hírt, mert állítólag egyébként ami Ákosunk a hírszerkesztő, az simán eljut egy NASA tudóshoz, akivel beszél. Igen. Nagyon jó sztorikat mond. Hmm. Ugye a NASA sokkal jobb fej, mint egy csomó ilyen amerikai hivatal, meg bárki. Felmész, megvan a tudós neve, kik dolgoznak ott, csinálsz velük interjút, és adásba rakja, és nyilatkoznak. Ennyi idő alatt mondjuk már átértünk volna a reggeli stúdiójában. Összekapcsolódunk velük. Na, de most lehet, hogy bejön a vágó, képzeljétek el. Miért írt? Hát reggel még az volt, hogy... Ja, vagy tegnap beszéltünk, mikor hívtátok? Mikor? Mi hétfőn ugye meghívtuk, hogy ha van kedve, akkor jöjjön el a vasárnapi műsorba, tisztázzuk a félreértéseket, hogy Jani miért volt ennyire bunkó és bántotta meg, amiben én nem, amiben én nem vettem részt, és elhatároltam tőle, és én is kikértem volna magamnak. És ő ma nyilatkozott, én nem is tudtam, hogy ma nyilatkozik, hogy ugye megtörtént a felhívás, és nyilatkozott, hogy gondolkozik rajta. Igen, nem először volt. Elzárkozott, és utána azt mondta, hogy gondolkozik nem rajta, hogy bejön. Igen, gondolkozik rajta. Jó, hát ez még mindig kétesélyes, de legalább biztató. Mert annyit is mondhatott volna, hogy na jó, húzzatok a csába. De mondjuk, hogy kultúrát nem mondott. Ő ilyet nem mond. Szembesítjük ott csak majd a kondens csikokkal, esetleg elvállalja, vagy az legyen egy másik beszélgetés. Nem? Szerintem, ha bejön, akkor csak tisztázzuk magát a félreértést, és akkor ez az egész ezoterikus, meg szkeptikusság, meg stb. Hát, ez. Hogyha a chemtrail is szóba kerül vasárnap, akkor tényleg megyek be, és betegek. Igen, az a baj, hogy Janinak oda kell állni a vágó mellé. Nem árulhatsz el. Nem árulhatsz el, hogy odaállsz. Jani, ugyanazt gondolja, mint az István, érted? Ugyanaz, de akkor meg gondolom, azt fogja hinni, hogy puncsolás. Hát, mint ahogy az is. Hát nyilván ez egy benne van. Én azt csinálnám, István, hogy most... István, hagyjál neki! Hogy most behívnám békülni, kibékülnétek. Igen. Aztán megint egy kicsit megsértitek a camptrailer, és akkor visszajöhet. Na? Hát ha hétfőn eljön, akkor az elköziben még megsértetjük.
Jó, most mit mondott most? Most mit mondott? Hát kérlek szépen. Az utolsó mondatát csak mondta, hogy most mit mondott. Most lehet, hogy bejön. Megvan. Hát ha bejön, kérlek az egy szépen. Jó dolog, ha bejön. Idézem, gondolkodom rajta, hogy elmenjek, közölte a Volt TV-s. De mondott előtt egy hosszabbat, hogy a szellemes. Balázsnak van rádióműsora? Ugye igen, ha a felkérés komoly lenne, alig ha a rádióban üzenne. A válaszom természetesen nem. Balázsral néhány éve elástuk, ugyan a csatabárdot, de emlékszem, hányszor bosszantott fel, és nagyon élvezte. Nem akarom újra megadni neki ezt az örömet. Mi Balázsral nagyon mást gondolunk a dolgokról, és itt nem csak az ezoterikus jelenségek megítéléséről van szó, bár abban lennie kell valami természet felettinek, hogy Balázs élő sót kapott az RTL klubban. Hallod? Oszt. Egyébként most ez nagyon oszt. Én nem is tudtam, hogy van humor. Most megint kihúzod a gyufát. Úgy értve. Most megint kihúzod a gyufát. Már majdnem ott vagyunk, hogy bejön. Volt egy gesztus, megtettük. Most ne bosszant fel. Hát tudás, a műveltség, az intelligenciája, a logikai képessége, műsorvezető képessége, ezeket eddig is nyilvánvalóak voltak. Felestén Balást és Vadon Janit szeretnénk most ugye elérni. Az összekapcsolódás! Itt vannak! Hello! Jó reggelt! Szevasztok! Hello! Láttunk, hallunk benneteket. Igen, hello! Oké. Na, azért gondoltuk, hogy jelentkezzünk nálatok, mert hát ugye mondjuk a kedves nézőknek is emlékeztetünk, hogy Sebestyén Balázs néhány évvel ezelőtt igencsak félig sértette Vágó István. Így van, jó, bocsánat. Így van. Módján igyekezett már azóta bocsánatot kérni, ami nem sikerült feltétlenül maradéktalanul, úgyhogy próbál szeretnétek rendezni végleg ezt a helyzetet. Ezért gondoltátok ugye azt, hogy akkor az RTL klubon vasárnap induló Wunderschön és Super Sexy élőadásával meghívjátok István is. Értem a kérdést, értem, állj még egy pillanatot. Tehát az, hogy én megbántottam Vágó István ebben a formában, nyilvánvaló hazugság. Az az ember bántotta meg, aki itt ül mellettem, és az egész az én nyakamba lett farva. Őt úgy hívják, hogy Vadon János. Én tartottam a hátam, és most megtettük a gesztust, hogy jöjjön be, béküljünk ki. Ha tartod a hátadat, akkor miért engem utálnak a vágófanok? De most egyelőre úgy néz ki, hogy lehet, hogy bejön. Vagyis igen, tettünk el egy kísérletet, még gondolkozik. Úgyhogy mekkora esélyt lesz arra, hogy mégiscsak megérkezik hozzátok Balázs? Hát nézd, ez az Istvánon múlik. Hát nyilván ennek el kell dőlnie, tehát az élő műsor nem szólhat majd arról, hogy 20 percig állunk, és jön vagy nem jön, és nézzünk egy ajtóra, hogy ott belépe vagy nem lép. Szerintem ez holnap most már egyértelműen kiderül, hogy ő bejön-e vagy nem. De én azt gondolom, hogy most úgy áll a dolog, hogy elfogadja a meghívást és bejön. Tehát ez egy teljesen élő adás, ezért vacilálunk ezen ilyen sokat, ugye, hogy ott lesz vagy nem lesz ott. Hát felvételen könnyebb kivágni, igen, és egy másik vendéget fölhívni, hogy figyelj, gyere már be, Béla, mert a Pista lemondta, gyere már be, beszélgessünk egy kicsit. Ez élőben viszonylag nehéz, igen. Ennek a műsornak egyébként ez lesz a fő újdonsága, azt gondolom, hogy ilyet így ebben a formában élőben még nem csinált senki, úgyhogy... Hát az biztos, hogy izgalmakkal teli lesz a dolog, ahogy ti így egymással szoktatok vaterkázni, az is már egy magában. Jaj, nem bohockodjál. Helyzetet, milyen rovatok lesznek Balázs? De beszéljen egy kicsit a Jani is, hát ennek Jani, a műsornak ő is. Én beteg vagyok, most nem akarok beszélni, mert el fog menni a hangom. Én már önmagában annak is örülök, hogy van rá szansz, hogy eljön Steve Schnitzer. Steve Cutter, te hülye. Vágó is. Na most megint kimondta, hogy Steve Schnitzer, tessék. Szóval igen, mi volt a kérdés, hogy milyen rovatok lesznek? Nagyon sok rovat lesz, egy klasszikus late night show elemeket idéz a műsor, vagyis az az íve. Tehát tulajdonképpen egy ilyen stand-up-pal indul, ami egy kicsit interaktívabb lesz, lehet, hogy a stand-upban magában lesz vendég, aki bejön, bejátszások lesznek, fotóelemek lesznek, tehát az egész nagyon pörgős, nagyon interaktív lesz. Utána lesznek olyan anyagok, amiket élőben konferálunk, de nyilván előre felvettek, és elkészítettek, és megvágottak, majd a műsor végén pedig érkezik a fővendég, reményeink szerint jelen esetben István, és aztán egy produkció zárja magát a dolgot, tehát egy klasszikus late night show-s íve lesz az egésznek. De... Csak hát a pikantériája, hogy mindezt élőben, tehát a kimondott szó az ott is marad, Jani, nem tudom, érted a célzást, hogy moderáld majd magad? Mindenképpen. Néztem a Reflektorban, mesélt, ja, hogy tényleg olyan szimbiózisban dolgoztok együtt már tizen sok éve, hogy Jani néz valamerre, és te anélkül, hogy oda néznél, tudod, hogy mit lát. Nem sok még egymás. Tudom, egy leárazás. Nem, ez csak azért van, mert körülbelül 25 centivel magasabb nálam, tehát eleve már jobban lát mindent, mint én. Ha Jani valahova néz, az biztos leárazás, úgyhogy én is arra nézek, és aztán hagyom, hogy hadd menjen vásárolni. Vagy seg, vagy meg. Igen, ez a másik. Hát 20 éve. Egymás kóstolgatás, az biztos, hogy lesz akkor, gyanítom.
Hát az biztos, persze. Abszolút. Hát, mióta dolgozunk már együtt? 20 éve? Körülbelül? Kb. 20 éve. Igen. Többet látom, mint a saját anyámat, vagy a saját családomat. De ez ugye ugyanez igaz a Feriről is egyébként, úgyhogy abszolút. Te ki hajolsz? Nem hajolok, én nem látszom, ezért én nem akarok beszélni, hogy ne zavarjam meg a két kiváló műsorvezetőt a minden reggelben. Bocsánat, van itt egy kevésbé RTL kompatibilis arc, de azért őt is megmutatjuk. Én vagyok a Minusz a Rákóczi. A Minusz Rákóczi. Igen. Hello. Mi volt a kérdés, bocsánat? Na mindjárt fekete fejét, igen, nemet játszanak. Ne vágjatok egymás szavába, az olyan amatőr. A vendégekről meséltek még egy kicsit. Kiket vártok? Úgy valamennyit, tessék már elárulni. Lesz egy nagyon nagy durranás, azt gondoljuk. Ez holnap derül majd ki. Már nem az, hogy jön-e vagy nem, hanem holnap szeretnénk erről beszélni. Ő jön, ő szerintem szenzációs, hogy ezt bevállalta, szenzációs, hogy elvállalta. Minden műsorban az elején lesz valaki, aki felkonferál minket, mint a két műsorvezetőt, aki behív. És ő nyom egy hosszú beszédet, azt ő improvizálja, ott nyomja majd élőben, és tehát ezen ember személye szerintem nagy meglepetés lesz. Ez holnap derül ki, hogy ki ő. Imádom, hogy ő ezt bevállalta és elvállalta. Minden jel arra mutatott, hogy neki ezt nem szabadna elvállalni és bejönni, de bejött, megtette, elvállalta, ő konferál minket. Tehát ő lesz az első nagy meglepetés szerintem. Ez tényleg nem a szokásos ilyen rossz promóció, nem, hogy hú, nem. És mekkora szenzációval fogunk szolgálni. Ez tényleg olyan lesz, hogy amikor ő ott megszólal, meg megjelenik a műsorban, ott egy párra le fognak fordulni a székről, mert mindenkire lehet számítani, csak őre. Én azt mondtam, hogy szerintem hívjuk föl, kérdezzük meg, de úgyse vállalja. Fölhívtuk, örült neki, elvállalta. Lehetett még olvasni a napokban egy bizonyos hazugságvizsgálóról, lesz kacsa, vagy tényleg lesz ilyen is? Nem, ez az egyik legaljasabb rovat a műsornak. Hazugságvizsgálóra teszünk majd különböző hírességeket, de nyilván kamu hazugságvizsgáló, amit ők nem tudtak. Felteszünk nekik kérdéseket, szemét aljas kérdéseket, és ők megpróbálnak hol hazudni, hol igazat mondani, de mi döntjük el, hogy mikor hazudnak és mondanak igazat, és mi szerintünk jel ez a gép. Csak mondom, hogy a Jani vezérli a hazugságvizsgálót. Ő ennek a szakértője. Úgyhogy az egy jó aljas rovat lesz, de nagyon szeretjük. Bevállalnátok ti is ezt? Sőt, meg is teszitek? Mire gondolsz, Nóra? Hát a hazugságvizsgálóra. Ja, teljesen másra gondolom. Én is azért bevállalhatok. Szó, de hát... A hazugságvizsgálat, hogy beülnénk-e? Hát persze, abszolút, igen. Azért ez a műsor... Nem mondtál igazat most. Igen, hazudtam, mint az állat. A műsornak a hangvétele azért olyan, hogy mindenkit osztunk, de leginkább magunkat. Szóval az önirónia és az a fajta dolog, ami ránk jellemző, hogy magunkat is hagyjuk bántani, azért ez itt is jellemző lesz. De azt gondolom, hogy lesz egy-két polgári peres eljárás bizonyos műsorok után. Na jó, hát igazottan várjuk akkor a fejleményeket. Vasárnap este 9-kor az RTL Klub képernyőjén, tehát Sebessén Balázsról és Vadon Janival, Wunderschön és Super Sexy. De jó, hogy ezt te mondtad, és nem nekem kellett, mert így viszont nem lehet terelni. Köszönjük szépen, szevasztok, ciao, hello, Somogyi Zoli és Teszári Nóra. Melyik műsor volt ez? Csak szemétkedünk. 8 óra múlt pontosan, 35 perc. Még te se tudod egyébként, hogy ki a... Nem, nekem ugye? Semmit nem árultok el. Én hetek óta próbálok kiszedni mindent, belőletek oszt semmi. Hogy el ne szóljam magam. Valaki írja, hogy a Pákó nem. Sokkal durva. Nem. Szerintem a Fábri. Nem. Nem lesz egyszerű dolog, mert valójában Charles Manzonról van szó, és egy sminkesnek még el kell tüntetni a homlokáról horog keresztül. 8 óra volt pontosan, 36 perccel. Jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:49 volt pontosan, 4 perccel. Hello mindenkinek. Jó reggelt. Nyugati Vác 90 perc az út. Ezt Lac küldte nekünk. És az M3-os 142-es kilométerénél pedig nagy erővel fotóznak, úgyhogy ott is mindenki menjen egy kicsit lassabban. 44-es főút Szarvas Békésszent András között koccanásos baleset történt az esős ködben, ez Balú írta, úgyhogy ott is mindenki figyeljen. Mi pedig már is játszunk valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Hello, Barbie! Sziasztok! Hello, Barbie! Meg vagy ijedve picit, vagy izgulsz? Vagy? Izgulok is, meg egy kicsit náthás vagyok. Ó, na, hát akkor hasonlóval vagy, mint Jani. Igen. Milyenek a kérdések, János? Mostanában mindig azt mondtam, hogy nehéz, aztán mindent kitaláltak, úgyhogy ez könnyű. Na, meglátjuk. Inkább mondd azt, hogy nehéz, és akkor, ha nem megy, akkor... Honnan hívsz minket, Barbie? Pannonhalmáról. Oké. Na, mutatjuk mi, vagy mondom mi az első kérdés dedikált nyakbalkasztója. Minek a vegyele a CO2? Széndioxid. Így van. Barbi. Ne csináld meg. Persze. Megnyugodtál kicsit? Hát nem. Nem? Mindig nem?
Majd a harmadik után. Menjünk tovább? Igen, menjünk. Dedikált Egér Alátét vagy Klassz FM-es Szatyor Atét, így szól a második kérdés. Melyik költőnk írt verset Arany János fiához? Ajaj. Itt vagy? Ja, itt vagyok. Jaj, jaj. Nem akarok hülyeséget mondani. Laci, te hallod-e? Jel ide, jel, ha mondom, rontom, bontom. A keresztapja Petőfi Sándor. Jaj, pedig azt akartam. Arany mondani. Lacihoz. Nem hiszem el. Na, figyelj, ha az ember nem tudja, akkor... Től. Akkor érdemes valamit bemondani egyébként. Mi a foglalkozás? Jaj, de mérges vagyok, ezt akartam mondani. Nem mondom meg, mi a foglalkozás. Hát... Óvó néni vagyok. Azt hittem magyar tanár. Óvó néni. Hát a Laci, de hallod-e? Hát az... A Petőfi Sándor Arany Lacinak, igen. Nem baj, izgultál most. Be tudjuk annak, jó? Jó. Most összeomlottál? Teljesen. Mit csináljunk veled? Ugye fáj? Nagyon. De csak idézem. Te ma tényleg rózsaszarú vagy. Te ma nagyon kihúzod a gyufát. Ugye ez benne van, hogy ugye fáj. Együtt érzek a Janival a betegség miatt. Barbi. Igen, ő az. Legközelebb, jó? Jó, köszi. Ne keseredjél. Köszi, hogy játszottunk. Köszi. Hello, szia, szép napot. Egyetlen egy állat vagy te, János. Könyörtelem voltál. Ez nem volt nézés, azt nézem egyébként, hogy a harmadik, hát a harmadik az nehéz lett volna. Tehát valószínűleg meg kellett volna állnia, de a második az még azért vihető volt. Hát, az vihető volt. Ez volt a hármasugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Jó, nem baj, hát ez csak egy játék, hát most nem kell elkeseredni, nem? Nekünk az, de ő meg nem nyert szegény. Barbi nem nyert. 7 perc múlva, 8 óra, az már nem lehet, hiszen elmúlt. Ugye? Hogy beigazad van. Hihetetlen, hogy 36 évesen sem ismerem még az órát. Az élő műsorban vasárnap este 9-től mondasz majd. Nem akarok órát mondani, nem akarok semmit mondani. Tökre össze tudja zavarni az embert, hiszen ezek számok, nem is mutatók. Igen. 7 perc múlva, pontosan 9 óra, jövünk a hírek után. 9 óra múlt 9 perccel, hello mindenkinek, jó reggelt. Hello Jani, hello Feri. Sziasztok. Jani, te csak kiméld a hangot, keveset, rövidet, pihenj, kúrád magad. Csak bólincs. Bólincs, integes. Egyébként írják sok, hogy baromi szexi a hangod. Hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon rádrabolnának most, mert nagyon erotikus, búgó, tüzes hangod van. Basszus, miért nem 20 évvel ezelőtt fáztál? Tényleg, miért nem maradtál úgy? Trafi az M3-oson Budapest felé a 183-as kilométerkő után, üzente Balázs. És egy boszorkány szállt közénk a 7-es autópályán landolt. A járgány itt maradt, a bosz is sehol. Minden autós figyeljen, az M7-es autópálya Velencei tó melletti szakaszán, a közéső sávban egy cirok seprű hever. Nagyon jó. Anzsó írta. Torlódik a 10-es út, Pilisvörösváron áll a sor Esztergom felé, lépésben haladunk az útjavítás miatt, valamint Vác szobvonalon a vonatok továbbra is egy órát késnek, azokat nem tudjuk. M31-es út 5-ös kilométernél Gödöllő magasságában mérik a járművek sebességet, üzeni Pilot, valamint a 44-es főúton Szarvas, Békés-Szent András között koccanásos baleset történt az erős ködben. És hát rengeteg jószívű hallgatónk van, azért ebből mindig látszik, hogy hál' Isten egy olyan országban élünk, ahol azért az ilyen típusú emberekből van több. Rengetegen mondják azt, hogy persze ezzel lehet, hogy kicsit elvesztjük az esélyt annak, hogy Tamás ezt a pénzt visszakapja, ha próbálunk segíteni, de már úgyse fogja, segítsünk nyugodtan. Rengetegen írnak, hogy adnának egy kicsit, beszállának, dobjuk össze. És ebben mindig az a jó, meg azért ezeket az emberek olvassa, ezeket az SMS-eket látjuk, nagyon sok jött, hogy ilyenkor azért egy kis melegség önt él az embert, nem? Hogy milyen helyesek a hallgatók, segítenek. Például 3 gyerekem van, 100 000 keresek, adjon egy bankszámlát, 10 000 szívesen beugrom. Mondjatok egy számlaszámot, én is beszállnék a jó emberek megsegítésébe. Megható történet, hiszek neki, aki lenyúlta a pénzt, rohadjon meg, ahol van. Ez egy nagyon rendes dolog, aki segít, írja G. Nagyon sok ilyen SMS jön. 5 másik rendes embert még találunk, meg is vagyunk, írja Zoli, igazából már nem is kell 5. Úgyhogy persze, minden emberen mindig nem tudunk segíteni. És lehet, hogy itt se kell, hogy mindenki adjon, de maga az, hogy ennyien akarnak, azért az mindig jelent jót. Ugye?
bizony nem halt még ki az országból. Igen, ezek jó, ezeket jó olvasni, még ezek jó dolgok szerintem. Tamás párja is írt egyébként, hogy sok gyereket nevelnek, és nagyon-nagyon szépen köszönik azon hallgatóknak, akik segítenek. Ezt koordináljuk 10 után valahogy okosan összerakjuk. Ja, Anna már csinálja. Anna, le se teszi a telefon. Bejön 6 órakor, telefonál, vág. 10-ig. Beépítetjük a fülébe a készüléket, szerintem az lesz a megoldás, és bejössz 6-kor, csak földugod magad a tápegységre, vagy a... Jóva. Ja? Nem úgy, kicsit korábban még hozzá. Megijedtem. Milyen rosszabbat mondasz? Igen, ő egy tényleg egy nyuszi, akiből nem fogy ki az elem. Ja. Ő tényleg egy nyusz, és állandóan azon jár az eszem. Hihetetlenül szereti. Igazából mindig ezt csinálná. Így van. Csak úgy hívjuk, Anna a kolibri seggű. Csapdos itt, aki szárnyaival. Na, ha már szárnyak. Én nem tudom, hogy mi van, vagy mi nincs. Csütörtök van. Ezzel néha én is így vagyok. De van, amikor később kiderül, hogy mi volt, illetve mi van. És hogy mi lesz. Észrevettétek, hogyha szabadban vagytok? Igen. Kimerészkedtek a szabadban? De elég sokat és vagy. Felnézünk az égre? És felnéztek az égre? Nem. Dehogy is. Nem. Történt valami, ami eddig nem volt jellemző bizonyos bogarakra. Aha. És nem tudom, hogy most én halucinálok és kezdek megörülni, de akarok róla beszélni. Egymás hátán 3 bodobács? A kettő látványa megszokott? A kettő mindig megszokott. Vonulnak, vonatoznak egymásra. Úristen. Nem. Ugye a katica bogarak, azok mindez idáig ilyen nagyon aranyos, várra szálló, ilyen kis helyes aranyos kis bogárkák voltak, lepöckölted, hagytad, hogy fölmászol az ujjadra. Ne korlátozz csak a várakra. Szálltak ők mindenre. Mindenhova szálltak. Templomokra, vállakra, várakra, házakra, növényekre. Mutatóira, jött a gyerek, megnézte, fölért, elrepült. Nem vettétek észre, hogy olyan katica bogarak vannak most, és annyi van belőle, jönnek, neked repülnek, megtámadnak, büdösek, csípnek, hogy ez nem az a katicabogár, ami gyermekkorunkban volt. Nem akarok összeesküvés elméletet egyáltalán. Nem azt mondom, hogy alumínium származék van a katicabogárban. Nem akarok erről beszélni. De valami nem stimmel ezekkel a katicabogárakkal. Nem láttátok? Nem érzitek? Lefejjel a katicabogár. Mész az úton, és egyszerűen egy katicabogár odáll elé, paf! Annyira rohadtul rossz indulat vagy, Feri, most komolyan mondom, nem tudok veled sors közösségét vállalni. Én a múlt, egy tökéletesen egyetértek, a múltkor is álltam a megállóba, és egyszer csak azt éreztem, hogy elkezd nehezülni a jobb oldalam. Ugye? Oda néztem, és azt láttam, hogy rajogva. Most hagyom, hogy hülye legyek. Rajogva a katicabogarak lepik el a jobb karomat, és csak dőlök. Komolyan mondom, ha ballal nem kapaszkodtam volna meg, beesek az 50-es villamosba. De le is tépték a kezet, csak visszahozták később. Így van, és visszaragasztottam epoxival. Most már érzem, hogy mit éreztél, amikor a darás harapja a dínyét. Című történeti ellenet fordultunk, szemetek vagytok, hogy ellenem fordultok, nem hűlök. Tényleg, kimész az erdőbe, vagy egy szabadba, és azt látod, hogy nagyon sok van belőlük, neked repülnek, olyan, mint a süketek, vagy vakok lennének. Vagy egyszerűen eddig jól orientálódtak, és kikerültek téged, most pedig neked repülnek. És rengeteg van. De mit csinálnak? Kifosztják a vadetetőket? Megszállnak turistabuszokat. Igen, ellepnek kilátókat. Felzabálták a vadasparkot. Hihetetlen, mik történnek. De komolyan mondom. Aha. És nem tudom, hogy ennek mi az oka, hogy történt valami a katicákkal? Vérkaticák lettek? De ezek én nem tudom, én nem katicák? Néztem meg. Most forgattunk nem olyan régen Tiszabúrán, és ott is mondtam, de ott se hitte, de hogy figyeld meg, hogy támadnak. Tehát oda jön, paf, neked száll. Nem érted. Paf a füledbe, neki repül a hajadnak. Agresszívebb katicabogarak vannak. Nem, az nem akkor volt, amikor már jöttünk el, dobáltak minket. Igen. Csak én próbáltam egy ilyen idealisztikus, hát ezek a katicabogarak. És sokkal büdösebbek. De te szagolgatod a katicát, tehát fogsz egy katicabogarat, és... Ez jó szagú. Én adáson kívül olyan vagyok, mint a macskafogóban azok a macskák, akiket kinyomott a nagy egérgép, és a legvégén már ott virágokat szagolgatnak, és egy idealisztikus világban élnek. Én ilyen jó ember vagyok. Uh-huh. Én katicabogarakat szagolgatom. Nem érzem, amikor rászáll a kezedre, hogy büdös. De én nem tudom, hogy ennyire értesz a katicabogarakhoz. Tehát, hogy emlékszel rá, hogy a régiek milyen büdösek voltak, vagy keresel régieket, és összehasonlítod az újakat. Van neki otthon régi. Ez egy új. Új régi. Új. De van, büdös az új.
hétpettyesek ezek is, vagy ott is van változás? Most azért teljesen hülyének nem akarok tűnni. Tehát nem volt az, hogy négy kézláb mesztelenül, mielőtt a gyerek hazajött a kerte az óvodába, én a kertem egy nagyítóval számogattam a katicának pöttyöket. Még ez miért kéne, hogy mesztelen legyek? Igen, azt akartam, hogy ez kicsit túlkozoltad. Megint ez a mesztelenkedés. Meg szerintem abból se vonjál a messze menő következtetéseket, hiszen szerintem valahol logikus, hogy azt mondod, hogy büdösebb az új. Ki tudja, hol jársz? Higgyétek el, hogy van ebben valami. Aha. Sok van. Menj ki a szabad. Mikor volt utoljára ki? Vasárnap. Nem vetted észre, hogy neked repülnek? Én tegnap. Nem. Nem jött veled szembe egy katica és fejelt le váratlanul? Kezdek megőrülni? Nem hiszem, hogy kezdek megőrülni. Katica. Hát a gyártástól esetleg. Én lefordultam jobbra. Te se? Nem. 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 Nem, pedig mi kint voltunk. Hűlök. Hűlök lehet? Hegyen hát, van, Kati? Mert még hegyen szó. Én hegyen nem voltam most. Aha, na lehet, oda nem mernek fölmenni. Azt mondod egyébként, hogy akkor ezentúl ne csak a liszteskék, a takácsvatkák és a pajstetvek rettegjenek. A katica bogaraktól, hanem mi is? Én nem, de tényleg most komolyan mondom, tehát higgyetek, hogy nem kezdek megőrülni. Én csak azt látom, hogy ilyenkor én okot keresek, hogy történik valami a természetben, ami eddig nem volt. Nem olvastam eddig katica bogarakról, nem tudom, hogy mi történt. De van valami, ami... Vigyázz mögötted! Csak a Rolinak vörös a feje meg. Van valami, amiért ezek az állatok elszaporodtak. Aha. Itt írja egy hallgató, hogy gyerekek, higgyetek el, értek hozzá, ha felhívtok, tudtok segíteni. Én is ész, tudok segíteni, én is észrevettem, ez a munkám. Na, hívjuk vissza. Én is észrevettem, hogy hűlsz, Balázs, hozzám jársz kezelésre, hetente háromszor. Szóljál, tudok segíteni. Nem, hívjuk vissza, ő azt mondja, hogy ért hozzá. De mi ez, katicológus vagy? Hogy hívják ezt a szakmát? Igen, ő egy katicológus, igen. Azt mondja, ezek fradicák, azért támadnak meg minket. Nem, hát ezek kispesticák kell, hogy legyenek, hiszen tessék, feketék. Igazad van, Balázs, a színük is megváltozott, több a fekete bennük, rohadt sokan vannak Budaörsön. Ezek vérkaták. Nyáregyházán lakom, és ott is rohadt sok van. Én is észrevettem ezt a jelenséget. Üdv, kiskakas, tessék, tessék. Hát erről beszélek. Nem vagyok teljesen hülye. Még ha mindent meg is teszek, de hogy annak tűnjek. De amikor már bizonygatod, akkor azért az baj. Tessék, Nagykanizsán katica invázió van. Na ezt mondd meg nekem, hogy ez egyszer csak így egyszer csak valaki azt mondta, hogy sokasodjatok, kimondta a főkatica, és elindultak a katicák szaporodni. Szörnyen hangzik egyébként, de első körbe szerintetek elég, ha a polgári védelmet riasztjuk. Vagy már rögtön akkor a honvédsége. Egy dolog, ami nagyon fontos. Nézzük meg, hogy van-e bennük alumínium származék. Ha van, akkor tudjuk, akkor van, hogy ők az égből jönnek. Ne, mindenképpen ejtsétek túszokat, hogy aztán kivallathassuk őket, hogy kitől jöttek, vajon melyik. Bocsánatot kértek, ha hétvégén kimentek a szabadba, és katicarajok támadnak meg benneteket? Akkor minden. Akkor igen, de én nem leszek itt a szabadban, hiszen forgatni fogok vele egy stúdióban, de oda bekeveretnek. De oda bekeveretnek. Élőadásban kérek elnézést. Rohan a közönség, és azt mondja a gyártás, hogy meneküljetek, katica támadás. Akkor elismered. Itt van a hallgatónk, aki SMS-t írt. Hello András, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Szia! Hallgatva a műsort. Na, szóval néhány dolgot, mint kicsit hozzáértő szeretnék tenni ehhez. Várj, hogy hozzáértő, segíts nekünk, hogy mi a foglalkozásod? Hát növényvédelmi zoológus vagyok. Komárom megyében dolgozom a régi nevén növényvédő állomáson. Kezdek megőrülni? Vagy van nem, erről, a dologban valami? Erről szó sincsen. Arról van szó, hogy egy hazánkban eddig idegen, nem honos katicafaj jelent meg néhány évvel ezelőtt 2008-ban, és valóban tömegesen elszaporodott ez az állat. Egyébként Kelet-Ázsiából kerül be hozzánk, szélben nem a saját szárnyain, ugyanis megjelent, és hát betelepítették, mint természetes ellenség más országokban, Magyarországon nem, de más országokban igen. Valaki hozott egy vödör katicát, és azt mondta, hogy menjetek, és sokasodjatok, vagy mi ellen telepítették be őket, vagy hogy, ezt nem értem. Hát ugye a katicák nagyon hasznos állatok, hazánkban is több igen. fajuk él, ezek nagyon hasznosak, hiszen ugye elhangzott a műsorban milyen fajokat, hát leginkább a levéltetveket pusztítják, de emellett még valóban pajzsetveket is, más fajokat is pusztítanak, nagyon hatékonyak. Ez a faj azonban sokkal nagyobb étvágyú, ez a harlekin katica, mint a itt Európában, vagy más kontinensen honos katica bogár fajok. Hát ezért fölfedezték ezt az állatot a biológiai védekezéssel foglalkozó szakemberek is úgy gondolták, hogy ebből egy nagyon jó kis biológiai védekezési eszköz lehet, és ezért mesterségesen fölszaporították, ugye vannak erre hivatott cégek, akik ezzel foglalkoznak, és szépen betartották üvegházakba, szabad földre. És nagyon szépen dolgozott is, nagyon hatékonyan elpusztította a levéltetveket, meg ami ellen betelepítették,
csak azzal nem számoltak, hogy ez bizony el fog szabadulni, és önfenntartó populációi jelennek meg, tehát képes az eredeti élőhelyétől távol is, ha megtalálja életéhez szükséges felteleket, akkor szaporodni, és hát sajnos sokkal hatékonyabb, sikeresebb faj, mint a itt hazánkban, vagy Európában honos katica. De most akkor ezek megszabálják a katicákat is? Sajnos erről van szó, nem csak a levétetveket és a más káros növényvédelmi szempontból káros ízeltlábúakat fogyasztják, hanem bizony a nem csak a honos katica bokrokat, hanem más olyan hasznos rovarokat is, mint a fátyolkákat, amik ugyancsak levétetvekkel hát táplálkoznak. Eddig a gyerek ugye kiment és gyűjtötte a katicabogarat. A katicabogár eltűnik, és jön ez a kis másik katica, ami egy ilyen vérkatica lesz. Kezdik el gyűjteni majd a gyerekek. Igen, és gyerekeket rabolnak el katicabogarak? Vagy ez mi lesz? Nem erről van szó. Hát most egy darabig valószínűleg elkezdtünk a tanulni, hogy ez a faj villámgyorsan és egy nagyobb tömegben lesz jelen. Hát aztán bízunk benne, hogy idővel a természet majd ezt a dolgot helyre teszi. Ez azért idő kell, de most mindenképpen arra kell számítani, hogy sajnos ezzel a fajjal egyre gyakrabban fogunk találkozni, és ugye elég sok kellemetlenséget okoz. Az, hogy megtámadja az embert, azért az nem jellemző. Tehát a katicabogarak nem egy vérengző állatok, mert nem szeretnék senkit azzal ijesztgetni, hogy most ezentúl a katicabogár támadásoktól lesz hangos a média. Inkább arról van, hogy ilyenkor téli időszak közelettével ezek az állatok tömegesen csoportba, tehát nagy tömegben védett helyeket keresnek, ahol áttelelhetnek, és ilyenkor találkozhatnak nagyobb tömegben a lakossággal, jellemzően lakóépületekbe. Mondom én, hogy nagyon sok van, de akkor megint mi történt? Az ember belenyúlt a természet rendjébe, elszaporított valamit, amit aztán nem tudott kontrollálni, és ez ide vezetett, hogy egy olyan faj szaporodott el, ami hosszú távon nem biztos, hogy jó a természetnek. Nem? Tulajdonképpen ez történt. Hát igen, tehát ez egy nem átgondolt védekezési módszer volt ennek a fajnak a betelepítése, éppen ezért már egyébként sehol nem használják, hogy hát már nem szabad ezt mint biológiai növényvédelmi eszköz bevetni. De hát sajnos ez most már itt van, úgyhogy ezzel meg kell próbálni együtt élni. Csípis? Mert olyan volt, mint a csípett volna, ez csíphet? Csíphet, tehát valamennyi katicabogár egyébként, nem csak ez a faj, azért a többi katicabogár is képes arra, hogy megcsípje az embert, ezek ragadozó állatok. Na most nem... Egy darab kicsi csíp kéne, de sokan vannak. Látod? Nem arról van szó, hogy az ember szándékosan, vagy keresve az ember a célpont, hanem egyszerűen, hát pontosan annak az oka nem ismert, de elképzelhető, hogy a vörnek az illat, vagy esetleg valamilyen dezodorok, amik kiváltják azt, hogy az illat az csalogatja ezeket az állatokat, és hát megpróbál táplálkozni. Ezt mondtam, hogy neked repül. Tehát eddig arra katicáról azt gondoltad, hogy jön, kikerül, lát, rászáll az ujjad végére, elrepül. De ezek most neked repülnek. Elég rosszul látnak egyébként. Tehát nem látás útján tájékozódnak elsősorban. Mi, ezek a katicák vakok? Hát azt nem mondom, hogy vakod, de elég rosszul látni. De az elődjeik, akik még a rendes kis aranyosok, pöttyös kis gyerekek. Ők se látnak. Tehát akkor mit javasolsz? Hát egyrészt ugye ne hordjunk bőrt, mert ugye közvetlen veszélyben vannak azok, akik bőrt hordanak, és jelezted, hogy ők a bőrre merek. Tehát a rockerek például most nagy veszélyben vannak. Tehát akkor, illetve hogy vakok, akkor zajt kell csinálni. Tehát amikor Balázs be akar szállni az autójába, akkor meg kell kérni a Vikit, hogy két fedőt ütögessen össze 10 méterre arrébb, hogy oda menjenek a katicák. Hogy közvetlen életveszélyben vagyunk? Nem, egy csöppet se. Tehát inkább arra szeretném, hogy inkább kihangsúlyozni, hogy mit lehet az ellen tenni, hogy mondjuk lakóházakba behúzódjanak, vagy ha már behúzódtak, akkor esetleg mit lehet velük tenni, hiszen azért minket is leggyakrabban ilyen problémákkal keresnek, meg nem olyan problémával, hogy most bárkit megtámadott volna, hanem inkább, hogy a lakóházakba ilyenkor behúzódik, és hogy mit lehet ellene tenni. Tehát erre esetleg van néhány módszer, amit lehet alkalmazni. Akkor szerinted indokolatlan volt az, hogy a Balázs rendelt az interneten keresztül egy Flammenwerfer 41-es lángszóró? Szerintem. A gyerekek, ha fölhúznak a katicák, én rájuk megyek, jól ismersz. A gyerek alig várja, hogy berobbantsam. Hát szerintem mindenképpen ezt kerülni kell. Már csak azért is, mert nem csak azért ez a katicafaj szállhat neki az embernek, hanem a fonos katicabogarak is, amiket azért kell lenne elpusztítani. Na jó, de halljuk ezt sokszor darazsakkal, sokszor méhekkel, vadméhekkel, darazsakkal, ugye csak kicsit bele nyúlunk, ugye, hogy legyen egy picit több, aztán jönnek az afrikai gyilkos darazsak, átrepülnek, itt megjelennek, ott megjelennek, nagyok. Tehát, hogy értem, hogy egy katicával valaki kísérletezik, de hogy ezt azért csinálják már méhekkel, darazsakkal, ez nem annyira jó.
Szerintem az igazi veszély abban rejlik, hogy nem is az a baj, hogy a katica rátszáll, hanem rátszáll egy katica. Akkor megjelenik a katica természetes ellensége, például a füstifecske. A füstifecskére rászáll majd egy vércs, mert az meg füstifecskére vadászik, a vércsére rászáll majd egy rétisas, a rétisasra pedig egy kondorkeselyű. És akkor lógok majd. Kezdve, és a végén szépen így mindenki mindenkit bekap. Itt lehet szerintem a veszély benne. De akkor Balázsnak nem kell rettegnie. Nem. Megint mi volt az első? Hülye vagyok, halucinálok. Ugye? Ez igaz, tessék. De nincs közel. Ne, de nem. Nem. Közel az, ami köz a katicákhoz. Ez volt az első, de a második volt a katicás tém. Oké, okay, András. Akiket nem tudom gyakrabban támadni, szüretelőket például, mert ugye szülőn is össze nagy tömegben jelenik meg. Az nem a moslinca. És szüretkor a bizonyos szüretelőket is időnként megtámadják. Úgyhogy ilyen is előfordul. Mondtam én. Látod? Ezek a kis harlekinek gyanús volt. Ezek eddig nem voltak. A természet minden rezdülésére érzékeny vagyok. Feltűnik. Egy darázsal több van a kertben, észreveszem. Gyerekek, reagálok. Az egészről az alumínium tehet. Nyilván. Higgyétek el. András, köszi, hogy elmondtad ezt. Kérésem lehet esetleg? Hát az attól függ, tudod, ezt most mi mit mondunk, hogy igen, majd mondasz valamit. Ne terjeszd a rémhíreket, Balázs. Ne kerjeszd pánikát. Ha már itt szóba került a Katica Bogár, esetleg a latin Katica Bogárka című számot lejátszanátok? Hát szerintem ezt a Petőfi leadják neked. Latin Katica Bogár. Vagy beszélj a Jenővel, átküldjük az e-mail címet. Hát nem a telefonszámát. András, köszi, hogy elmondtad. Köszi szépen. Köszi, ciao, hello. András növényvédelmi zoológus volt egyébként, ahogy elmondta, és telefonált. Na. Mondtam na mi? Nem kérdeztük meg a húsevő darazsakat. Hát most tudtuk volna igazolni, oh, hogy akkor lehet, hogy a Feri se. A Feri se igazat mond. Lehet, az egész biztos, hogy úgy van, hogy ő kiharapja, és elviszi. Jó, persze. Hmm. Persze, az én katicám meg tegnap kivájt a szemem. A vérkatica. De visszahozta. De egy másik becsületes megtalált, és visszahozta. Nagyon csípte a régiai Balázsot, és visszahozta. Nagy húzakodás árán. De fordítva rakta be. Figyelj, ilyenkor egyébként a kérdés az, hogy van egy barátságos, nagyon helyes katica. Játszik vele a gyerek, aranyos. Betelepít valami félkegyelmű egy sokkal durvább katicát, aki kiírtja a katicát, a kis aranyosat. De azt a sokkal durvábbat ki kell majd írtani, ha nagyon elszaporodik, valami olyannal, ami megeszi a vérkatica. Tehát betelepítenek valamit, ami durvább, mint a vérkatica. Jön a durvább, kezd elszaporodni. Be kell telepíteni, mert érted? Hogy most ezeket ki fogja kiírtani? Hát ez csak valaki... oroszlánok fognak kiírni is Magyarországon. Te már látom a szem előtt, ahogy az előkertetben megkefél téged egy vérbodobács. Hát ez a baj veletek. Ez a baj veletek, hogy mindenből humort csináltok. Hozom itt a tényeket, az exakt dolgokat, hogy szaporodnak a katicák. Kinevettek, és nektek nem elég egy zoológus se. Majd amikor mamut járkál a kertben. Csak na, majd akkor csak legyen már kertünk. Majd akkor fölhívtok, hogy bocs, Bali, igazad volt. Minden a katicáktól indul, ugye? Na jó, a kondorkeső meg elviszi a gyerekeket. Hallgató. Hát komolyan mondom, óvónőknek, tanároknak én nem mennék most ki a szabadba. Tehát ha ilyen vérkaticák garázdálkodnak, amire aztán egy nagyobb vad lecsap, nem mennék. Szögeljétek be az ablakokat, ha gyerekek eljött az ítélet órája. Itt vannak a vérkaticák. Védekezzetek, harcoljatok, ne adjuk meg magunkat. 9:50 van pontosan, egy rövid reklám után jövünk a nap legjobb pillanataival. Ez itt a Morning Show. 3:40 lesz pontosan 6 perc múlva. Radics, Gigi, Wolf, Kati és Oroszlán Szonya. Ők így hárman. De érdekes. Miért? Tudnak énekelni. Hát. De hogy ki a fő előadó? Tehát a Katihoz társult be a Gigi, vagy az Oroszlán Szonya, vagy a Szonyához ment a Kati, vagy a Gigi, vagy a Gigihez ment a Kati, vagy a Szonya, vagy senki nem ment senkihez, és véletlenül mind a hárman ugyanazt a dalt énekelték fel, és aztán rájöttek, hogy ugyanazt éneklik, és elénekelték együtt is. Tehát mi hogy van? Szerintem a középső. A középső? Nem tudjuk, melyik volt az. Szerintem a Katihoz társulattak be, a Kati a legmenőbb. Igen? Énekesnő hármuk közül. Szerintem ez egyértelmű. Lehet, hogy ez a búcsúdala, mert költöznek el. Bizony, kimegy a férjével, azt mondta, hogy eddig Hong a férje Kongba támogatta, és a kapott melót a férje Hongkongban, és mondta Katalin, hogy akkor kérem szépen, eddig a férjem támogatott, most igen, volt Kati, azt mondta, csú, és elmegy Hongkongba. De miért? Annyian vannak, akik énekelnek, miért nem ők mennek el? Miért pont olyan megy el, aki jól énekel? Igen, miért egy jó énekes nem megy el az országból? Miért nem a többiek közül valaki? Igen. A darazsak tényleg húsevők lettek, nekem is vittek már el húst a tányéról, sőt a nyáron egyszer az egyik ujjamra szállt rá egy, amin egy seb volt, és elkezdte eszegetni. Tessék, ott van! Köszönöm! Köszönöm! Persze!
most már direkt nem hiszem el, mert te se hitted el a vérkaticáimat. A pizzériában lopják a sonkát a darazsak, így egy hallgató. Itt ülök a kocsmában, miszom a kis örömet, erről bejön a Katica és kért egy korsó vért. Nem merek megmozdulni, be vagyok szarva. De ez igen, tényleg így, ezek a darazsok nagyon veszélyesek. Múltkor is nézem, a Denit kint volt az udvaron, éppen enni adtunk neki egy pár percet, akkor és nézem, hogy elkezd emelkedni. És mondom, de furán ugrik ez a kutya. Mondom, lassan. Olyan lassan emelkedik. Aztán kiderült, hogy a csont másik végén ott volt egy darázs. Ugye? Az vitte föl. Így van. Így van. Hát fia, ha nem ütök rá egy bottal, talán meg sem áll a stratoszféra határa. És örüljnek, hogy nem a kutyát fogta, hanem hogy csak a ízét, a csontot. Igen. Írj egy hallgató, Balázs, csak te vagy veszélybe, mert a tetűre mennek. De kedves. És hány ilyet kapunk egyet? Balázs, megértelek, tegnap este engem is megtámadott Katica, mert nem értem haza vacsorára. Nekem is feltűnt, hülyének néznek ezek. Megcsípett, majd beragadt a csípés, írja egy hallgató, teljesen komolyan. És sokan írjátok, hogy nem hagytuk, hogy a szakértő elmondja, hogy lehet ellene védekezni, de még drága Annánk ezt is kinyomozta. Azt mondta, hogy tömjük be a repedéseket, köszönjük, nem tudom, hogy álltok repedésekkel, tegyünk fel szúnyoghálót, rendszeresen tömöm. Én is tömöm a repedéseket, mint az állat. És rovarírtóval bepermetezni az ajtókat, ablakokat. Ahol bejöttek, azt megjelölik, azt jó lemosni, hallod? Bejön és megjelöli. Aha. Milyen rendes. Hogy megjelöli. A másik is oda találjon, biztos. Igen. De hogy? Herodesék egy véres jellel? Nem, hát gondolom, ilyen feromon cuccot nyomnak ki, tudod. Hát és azt akkor honnan tudjam? Hát mert te tudd, csak takaríts le, mindegy. Valamit nyom, az a lényeg. Feromon itt jártok, ezek a rohadt katicák. Nem, hát tudod, kiad egy szagmintát, és akkor onnan tudják, hogy ott járt, meg onnan tudják, hogy hova kell menni. Hát vagy hideg fegyverekkel. Igen. Na mindegy, de nem rémizgetünk senkit, de maga a jelenség az. Hát mi nem, csak te. Nem, hát te hallott, hogy van. Sokan kinevetik szegény bácsit, ahogy fut a bankrabló után, de én akkor is kedvelem. Igaz, hogy némi késéssel, kicsit lassabban, aranyosan, kicsit komótosan, pocakosan fut, de üldözi a bankrablót. Hát egy született Rambó az öreg. De tényleg, be kell rakni a feláldozhatók 4-be, 5-be, nem tudom, valahova. Ott a helye, tényleg. Neki nem kellett annyira szaladni, mert ismerte a terepet. A videó az olyan, mint egy kusturica film. De tényleg, fut a rabló iszonyatosan, egy üres szatyorral, mert hogy ezek szerint akkor nem sikerült bankot rabolnia. Fix kamerakép, nem történik semmi, elszámolsz 15-ig, majd balról egy nagyon helyes kis bácsi, így nagyon lassan kiabálva fut utána. Ez zseni. Ez máshol történik, óriási. De a bátorság az dicséret. De volt vér a pucájában. Tehát azért fölállni és azt mondani, hogy most pedig te fogsz leülni, vagy te fogsz lefeküdni, úgyhogy fegyvert tartanak a homlokodhoz, fegyvert rántasz kockáztatva, vagy akár tényleg le is lőnek, szerintem helytált. És most mindegy, hogy lehet használni, vagy nem, vagy előveti, vagy nem. Helytált, nem? Helytált. 100 ezer forintért tette kockára az ő életét. Mondhatta volna azt is, hogy vidd haver, tesó, hidd el, én is vinném, csak engem könnyebben megtalálnak, nem tudok elszaladni, nem? És mit csinált? Ennyi pénzért megvitte. A bankot. A pénzt, vagy járókelőket. Igen. Azért futott utána egyébként, megvan, hogy nehogy véletlenül egy járókelőbe belekössön a bankrabló. Érted? Még ott is vigyázott. Hívjuk gyorsan a naphallgatóját. Hello Csabi közben. Jó reggelt, szavaztok. Hello. De tényleg tegyük a szívünkre a kezünket. Hát azért ehhez tényleg bátorság. Szerintem hát, igen. Legtöbben a telefonunkért nyúlnánk, és azt mondanánk. Se. Rendőrt hívok. Ha majd kiment, akkor hívjuk bárkit is. Ő pedig utána futott. Morning show. Az bizony, jó reggelt, hello. Hello, hello. Hozzászóltál a katicákhoz, azt írtad nekünk, Mogyi, hogy valóban nagyobbak lettek, tavaly a gyerek még gyufás dobozban gyűjtötte, idő már cipős dobozban. Mogyikám, te vagy a nap hallgatója. Köszönöm szépen, jó? Köszönöm szépen. Pesti vagy? Nem, Monorról telefonálok, és egyetlen egy mondatot engedj meg nekem. Na? A gyerekem 20-án lesz 4 éves, és ezúttal szeretnék neki boldog születésnapot kívánni. Tudom, hogy a tiédnek 19-én, úgyhogy neki 18. 18-án ezt a csúnya hibát, nem vagy a barátom többet. A fiam pedig holnap lesz 6-7-es, úgyhogy neki is ezúttal a jeles. Még szerencsé, hogy nem vagytok többen. Jó, oké. Igen, egyelőre nem. Örülök, hogy nem nagyobb a család, mert elmarad a kívánságműsor. Figyelj, viszont
van egy ajándékunk 10.000 forint értékben. Bizony, egy nagyon-nagyon jó helyre, ez nemrégében nyílt ez a hely, de kult státuszba fog kerülni egészen biztos heteken belül, imádni fogja mindenki. Nagyon-nagyon jó hely, ide elmehetsz a pároddal, hát valószínűleg kell majd keresnetek babysittert, de ettől függetlenül menjetek el, nagyon-nagyon kellemes hely. Köszönjük szépen! 10.000 forint értékben vendégeink vagytok Buda legmenőbb éttermében, látványkonyha, kajapia, koktélok, séfek. Nagyon jó. Véres, véres felsáll. A séfek önmagában nem meglepő ugye egy étterembe, de ezek olyan séfek, hogy... Figyelj, tényleg tegyétek le a gyereket, péntek szombat este nyitóbuli, menjetek el, ígyatok egy koktélt. Leszünk, ott leszünk, éppen aktuális. Köszönjük szépen! Na, hát akkor érezzétek jól magatokat. Ciao, jó mulatást! Köszönjük, hello, hello. Hello, hello. Csabikám, remek zenéid lesznek? Igen, de a Janinak adni kölcsön legalább egy-két szabad napot, hogy kipihen magad. Nekem még van szabadságom. Nem lehet. Ki kellene pihenned magad, hát vasárnap mi lesz így? Az újdonságok közül pedig a Hooligans zenekart ajánlom, akik pár napja ugye itt voltak, hozták az új lemez nektek élőben, én pedig már erről a lemezről fogom játszani. A már platina históriáról. Így van, a mindörökké. Szóval itt a kívánság műsorban nem soká. Na, az klassz. Az jó. Csabitól tudok dalt kérni, jön a kívánság műsor, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! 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 Sziasztok!